mama told me, one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me, it's okay to sit where shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So call life to call you. A szervusztok, srácok, üdvözöllek beleteket, GTA-zni fogunk, és épp a falat nézem, vagyis egy ajtót. Itt vannak velem a srácok. Ciao. Akik szintén veletek együtt nézték az elejét, mert még ők se látták ezt a kis rövid elejét, amit pont összedobtam nektek. Gunrunning update, mindent is ki fogunk próbálni. Tényleg. Mindent is meg fogunk venni. Már meg is vettem a nagy részét, mint láthatátok, mert ezek a felvételek nagy része úgy volt, hogy az enyém már. Ami a legnagyobb, hogyha nem tudjátok miről van szó, ezzel az update-tal lehet venni új bizniszt. Ez az új biznisz tulajdonképpen egy bunker, amelyhez rengeteg minden tartozik, amelyben rengeteg mindent tudunk csinálni, fejleszteni, tudunk belőle pénzt farbolni és a többi. Szóval rengeteg lehetőség rejlik benne. Most itt vagyunk bent a közepén. Ekte a közepén. Itt eddig is voltak ilyen fák? Mindegy, ez most más kérdés. Hatalmas a bunker, gyerekek, olyan szinte nagy, hogy még kicsi kocsikat is kapunk, amikkel krúzolhatunk benne. És igazság szerint én mindig eltévedek. Sose elől megyek ki. Zavar van a rendszerben. Ó, tényleg viszont jut eszembe, visszamegyek. Meg is mutatom, hogyha már itt vagyunk bent a bunkerben. Akkor ez egy része a bunkernek. Mit hívta valaki jön már ide? Mert mit csinálsz? Na, megakadtam a kamionnal a semmibe. Na mindjárt kimegyek, mert tartozom. Megyek. Jó, várjatok, be kell regisztrálnom. Ugye van elég hely szekuló szerves izének. Jó, van. Itt van. Van egy fel. Jó, oké, rendben. Na, úgyhogy belépünk a laptopba, hogyha megvan már ez a bizniszünk, amit ugye a neten meg tudtok venni, akkor itt van egy olyan, hogy hogyha ezt is szaplizni kell, mint például a droglabort, meg a metlabort, stb. Tudunk venni is szaplit, meg tudunk lopni is. Ha veszünk, akkor automatikusan egyből megérkezik, vagyis hát nem kell csinálni semmit, ha lopunk, akkor el kell menni érte. Az viszont ugye ingyen van. És akkor tudunk olyat csinálni, hogy vannak ilyen researcheink, illetve itt vannak ilyen upgrade-ek, ezeket már megvettem. Tehát itt be tudjuk állítani, hogy pénzt farmoljunk, fejleszünk, vagy nem tudom, ez a Async Stuff to Bot. Ez micsoda, Laci? Ez a utolsó? Az amint kettő. Amint kettő? Ja, gondolom, akkor viszont lassabban csinálják ugyan blokk az egészet. Fele-fele ide. Tehát vagy pénzt farmoltok, vagy fejlesztetek. De mit lehet fejleszteni? Gyerekek, vannak új járművek, azokra lehet kifejleszteni fejlesztéseket, hogyha itt megmutatom az összeset. Ez például a BTR-re, amit láthatatok már, arra egy légvédelmi elhárító rakéta vető történet. BTR-en van, ilyen elhárító még nyilván nincs. Majd meg fogjuk nézni mindet. Illetve minden egyes járműre, meg járművekre ilyen library-k, ilyen festés kombinációkat lehet itt kifejleszteni. Ami már ilyen nem lelakatolt, az ki van fejlesztve. Na az a poén, hogy ez tök random adja be, úgyhogy... nagyon mókás, illetve fegyverkiegészítők vannak itt, meg akna, minden, ami szállnak ingereit, lehet csinálni a dolgokat, és én ezeket gyorsba fejlesztem, mert el akarom érni őket hamar. Mit fejlesztünk következőnek? Kifejlesztettük ezt a csodás festéseket adja be nekem, gyerekek. Hihetetlen. Hihetetlen. Nem baj, kimegyek és behívlak titeket, jó? Kimegyek a kamionnal. Ugyanis lehet venni egy, milyennek a pontos neve? Egy Mobile Operation Centert. Ami tulajdonképpen egy mozgó bázis, egy kurva nagy kamion, amire már kifejlesztettem viszont szerencsére azt, hogy három ember tud benne ágyúval tüzelni folyamatosan, és ez szinte felrobbanthatatlan, kivéve az eleje. Ja igen, ezekkel a kis kocsikkal lehet itt krúzolni ide bent. Olyan szinten nagy ez az egész létesítmény. Az a baj, hogyha kinagyítom itt a térképet, akkor nem látjátok, de hogyha így megyek rá, ja, az a baj, nem tudok kizumolni. Itt ezen a részen van a kamion, akkor itt lehet itt a bejárat, itt hosszan. Laci, várj meg! Jézusom, megijedek. Akkor itt van egy, tehát hatalmas az egész létesítmény, van benne lőtér, ahol tudunk ilyen challenge-eket csinálni, amiért cserébe vehetünk fel RPG-be, mondjuk ingyen lőszert, meg stb. Meg van itt egy hatalmas ilyen rész, ahol itt lehet szórakázni. Na mindegy. Ja Istenem. Itt a kamionban érdemes is beletenni a mi az Isten ez? Ilyen lehet amúgy a kamiont customizálni, tehát személyre szabhatjuk, ahogy szeretnénk, mind az elejét, mind a trélert. A trélerben amúgy, ha megveszitek, mindjárt meg is mutatom, hogy hol, akkor itt a Warstockban már itt van a kamion. Ezt a B2-nél ezt tegyétek. Hol van a B2? Itt van. Ezt a... Nekem ez van benne, ez a Weapon and Vehicle Workshop. Ezt tegyétek bele, mert hogyha vesztek ilyen BTR-t, vagy ilyen katonai járműveket, akkor itt tudjátok majd őket modifikálni. Azaz testre szabni ilyet. Ez a fél
lánctalpas már megvan, a béter is megvan már, meg ez is megvan már, illetve amelyiket szeretnétek, srácok, azt még majd megvesszük, én erre is kíváncsi lennék, mondjuk erre is, meg erre is, a Juggernaut ruhára. A motor az mit tud? Az nagyon drága. Rakétás, mint a Voltik. Uh-huh. Az kész évek veszi. És hol lövik ki a rakétát? A seggéből. Ja, hogy ez ilyen? Aha! És kéne konvojos zene, nem egyébként? És ha valakit érdekel, akkor itt tudtok bunkert venni, az enyém az itt van. De amúgy ezek a motoros klubok, és ezek a kékek a bunkerek, mindegyik. És most menjünk ki, nem akarok semmit sem, ebből hogy lépek ki? Így, jó. Köszönjük szépen, nem vásárlunk semmit. Nem vagyunk milliómosok, de amúgy igen. Jézusom! Ezt nem mondjátok komolyan, srácok, hogy ide jöttetek mindannyian. Tehát, hogy... Jó. Nem jutok szóhoz, tehát, hogy... Menjünk fel Csiliárdra. Menjünk fel Csiliárdra vele, jó, oké. Ez, ennél hülyébb ötletet még nem hallottam. Hívjál be, akarok pénzt. Igen? Na tényleg behívok mindenkit. De akkor nem tudjátok hozni. Nem tudjátok hozni a kamiont. Na menjünk fel Csiliárdra, ha fel tudom. Én most nem úgy jövök benne. Mobil open. Jézusom, gyerekek, nem vagytok normálisak. Atya úristen. Hívjál be. Hova mentek amit? Nesztik ízzel? Ja. Jézusom! Hoppá! Nagyon nehéz irányítani ezt a kombi. Igen, és ott amúgy az a durva, hogy bent van három szék, az enyémben már ki van fejlesztve, és itt hátul van két turret, itt a két sarkán, meg ott elő van középen egy, és onnan lehet tüzelni. Erről az oldalról megyünk fel most Csiliárdra? Nem tudom, szerintem jobban erre egyszerűbb, nem? Szerintem egyszerűbb, jobban bírná. Jézus, Atya úristen. Ide kéne tényleg a konvojos zene. Nézzétek, és jönnek a fekete kamion, és nem bír befordulni. Hát kiégek. Marci, lassíts egy kicsit, te vagy elő, nem? Csak egy kicsit, aki elő, olyan Marci, lassíts kicsit, hogy bevárjuk a többieket. Hát ezen kiégek, mindenki ott a kamion. Mennyi egy ilyen, hát nem is tudom, én eddig köbő... Hát én már elköltöttem egy 20-at az egész update-ra, de... Hát 3 millió csak az izé, hogyha az alapokat... Hát a turetekkel már van 3 millió. Hát sok. Mármint maga a kamionra gondolsz? Hát, nem tudom. Hát a plusz turetekkel 2 millió 8 körül van. Ja, mert neked is tényleg ott a turet rajta. Azért beletettem a 75 ezeres dudát. Jézus Atya úristen, gyerek, nem vagyunk normális. Most direkt osogunk, ennyire? Na, nyomjuk már neki tényleg. Nekem mennyire elmegy a kamionom. Nekem is kell. Nézd már, Marci, mi van? A kocka kamion nem bírja. Főleg ha lehet volna. Jézusom. Ja, tényleg itt kéne felmenni, nem? Nem, még a kövin, nem? Vagy itt? A kövin. Kövin megyünk. Ott az a út. Ott az a út. Ott az a út. Az út. Ja, akkor Marcikám, mész előre, jó a kockáddal. Az szép lett! Ezt te se gondoltad komolyan? Iha! Ha de ezt a nagy dobozt biztos nem visszük fel. Adja itt mindenki a pultját. Várja, lehet megkapaszkodom. Ámetűben le lehet lehetni. Ez nem tudom. Get track, gyerekek! Megy a bázis föl a hegyen. Viszont én nem állok meg, mert akkor tuti visszagurulok. Gyerekek, tanuljátok meg, ha valamit megvesztek a GTA-ban, az onnantól a tietek hivatalosa, hogy felvittétek Csiliárdra. Hát ez egy kötelező túra. Na mi van, gyerekek? Borulgatok? Ott borulgatnak lent. Ne! Ne! Jó? Chill. Chill vagy, gyerekek. Csiliárd. Csiliárdot csillezünk. Ha megérő betű. Andris, mit szólnál, hogyha én ezt itt hagynám az út közepén, és kerülgethetnétek? Nem tudom. Jézus, Atya úristen, gyerekek. Mit ki nem bír ez a kamion? Azért figyeled, hogy kapar. Vereti neki rendesen. Így biztos, hogy nem fog tudni felkönyvni. Ezt ti se gondoltátok komolyan. És ez még a jobbik út. Ez a jobb, az biztos. Nein. Jó? Oké? Okay? Oké. Okay. Ez basszus.
Jó, itt nem fogunk tudni tovább menni, szerintem. Jó, igazság szerint nem szóltam, tehát ez... Nem kötelezi ám az úton tenni. Gyerünk, menj már tovább! Kibírod? Lök meg, Laci, ez az! Erre kicsit kihúzom egyenesebbre. Most én adottam meg. Gyerekek, sajnos elütöttem a turistát, de nem fértünk el, tehát hogy így szűk az út meg minden. Mi van, gyerekek? Ups, itt nem, ez itt nagyon göröngyös, ez itt nem lesz jó, mellette kell menni. Bazd meg, azt a ide. Hiha. Hiha. Nem akar megállni. Jó, gondok vannak, azt hiszem gondok vannak. Lacika, menj hátrébb. Letolatom az arcod. Ne, most hova mész? Nem. Hivatalos is beakadtam, úgyhogy don't pálik. Ne. Na, ez így nem lesz vicces. Ez nagyon nem lesz így vicces, várjál. Aha. Na gyerekek! Ups! Kapd el a pótomat! Várjál. Tudod meg, mindjárt kiszállok. Gyerek, Jézusom! Szia, Laci! Laci, megy egy kört! Tényleg. Jézusom. Tönn akad a pótom ezen a helyzén. Lepegubás úton. Léci. Milyen lepegubáltam? Miről beszélsz? Hát én itt a domboldalt jövök. Na jó, gyerek. Én keresek egy alternatív utat. Itt nem fogunk tudni felmenni. Tehát ezt remélem ti is érzitek. Meredekebb, nincs meredekebb lejtő szilva. Tehát hogy így, ennél jobbat nem találtunk. Gyerünk, áthúzza! Meg lesz az, átfordul, oda néz! Azt látod? Jó? Megfogtuk, áttettük a másikon, mehetünk. Úristen, az Andris be... Nagyon lendületben vagyok. Andris beelőzött, gyorsan lőjük ki a kerekét, vagy valami. Olyan állom. Az is igaz. Elütötted a turistát? Na most szerintem én is átmegyek rajta egyszer. Érezd a törődést. Elakadtam. Mindegy, látom, lendületben vagy, Andris. Meddig tartott a lendület? Menj egy kicsit ki a földre. Na, tudnék előre menni. Jó, megindul talán. Ennyi. Balról előzök, Andris! Ez overpowered ez a kamion, ez bárhol felmegy. Szia, jó szórakozást! Ha lenne egy vonóhorgos autóm, akkor nem segítenék, hidd el. Ezt szökte gondoltam. Nem is kérném a segítséget. De a fán olyan átlett? Na? Ezt szerintem amúgy pont ide találták ki. Amúgy ilyenekre vajon gondolnak a fejlesztők, amikor megcsinálják ezeket? Hogy ezek hol fognak eljutni? Direkt így ki lett találva, hogy fel lehessen ezt ide hozni? Ezt nem tudom, hogy ezt kipróbáltak. Kijöttem. Ups, vannak gondok, azt a mindenit. Jó, akkor most visszafordulunk. Hát csak mentem egy kört, mert... Jó, maradj már csöndben, most nem érdekel. Minek hív fel ez? Én letáborozok itt a hegyalján. Te még mindig ott vagy, Laci? Én visz, megpróbáltam másfelé jönni. Nem érte meg. Az a baj, itt nagyon hepehúpás a történet. Levattam egy fába. Ágyút, hogy lehet feloldani? Ki kell fejleszteni ott bent? Tök random adja be a fejlesztést. Marci, neked is az volt az első amúgy? Aha, úgyhogy kurva nem random. Ágyú, hát az alapból random. De a hátsó ágyút, azt nem. Nekem az ruha volt az első például. Jó, gyerekek, azt hiszem, hogy sziasztok. Hogy érted? Hát, most vagy lefelé megyek egy kört. Vagy ez most hivatalosan. Jó, menjünk le, nem fogunk tudni felmenni. Adjuk dehogy fel. Nem, hát simán én már fönt vagyok, nézzünk meg mindjárt. Itt vagyok én is, Andris, veled, érted? Nem megy tovább. Na, inkább próbáljuk meg a BTR-rel feljutni, azt lehívom azt. Ennyi, feladtad, látod? Ennyi. Nem, lemegyek, mert megsajnáltam titeket, hogy ti is ott vagytok. Basszus, felakadtam. Ez követ engem. Na jó, ennyi, nem érdekel. Én felhagytam egy oldalába a Operation Center-t, és beraktam teljesen új helyre. Amúgy le tudod hívni. Nem kell a hírát, felent az utakon. Igen?
Mindegy, gyertek le, szálljatok be a kamionomba, behívlak titeket a CO-ba. Ne CO legyen, hanem motoros, mert a kornát férünk be. Igen? Nem vagyunk, nem legyen. Akkor várjál. De a CO-ba ne hívjál, mert oda nem megyek. Ja, jó. Ó, ennek az a nem, hogy rekt, beszartok. Az ősom, soha nem jutok le, gyerekek. Én mindig ott tartasz. Hogy? Mi, Andris, te már lejutottál? Nem, én megyek föl még. Én nem adom föl. Mindegy, a többiek meg gyertek le. Hogy ti hol vagytok? Érvek magadtól, suhanok. Suhansz? Mhm. Németesen. Most lehívom mindjárt ide a cuccost. Szálljatok majd be, és akkor foglaljátok el az ágyú pozíciókat. Mintem már így teszteltek ezt a kamion. Hasonló körülmények között. De amúgy milyen erő van már benne? Igen, lehet bele turbót tenni, meg nagyobb motort, meg a tükön tudját. Meg tudát. Ez ilyen határos a vonat felegé. Ezt ne haragudj! Ez véletlen volt! Hát... Grizzlyt lekaptam így oldal azon, miért hogy ugrattam. Na várjál, hogy tudom leírni ezt a szutykot? A srácot ki fogja belőle szállítani. Az a baj, hogy nekem... Jézusom. Jó gyerekek, várjatok, menjünk először mással. Menjünk mással először, mert... Most nincs egyben a kamionom. Aztán majd később odébb hívom. Szerintem mindenki a BTR-re kíváncsi, úgyhogy a BTR-t hozom elsőnek. Annyi, hogy titeket majd mindjárt meghívlak. Hogy a tökönbe... Ja, majd azt mindjárt utána. Gyorsan a... Bácsi, adja ide a kocsiját, csak hátrébb tolatok vele egy kicsit, jó kösz? Hogy tudod lehívni a mobiltelefonját? A micsoda? A telefonnál. Igen. Jézus, egycsillagos körözés, az teljesen... Isten, Barci, de! Nem tudsz vinni? Nem tudsz beszállni, úgyhogy szívás. Há, kurva! Gyorsan, mindjárt lelőnek! Szopás! Vigyázz, összeszedlek titeket, dot pánik. Várjatok végköz, és akkor... Nyitek azt, hogy közel. Hoppá, tessék, be tudtok szállni, gyertek. De ti gyertek gyorsan, mert itt vannak a többiek is, aztán... Még hogy nem lehet följutni. Nem mondtam, hogy föl lehet, csak ezt már felállítanak. Jó, hát ez így ennyi, négy személyes és ennyien vagyunk. Lacikább nyugodtan lövöldözhetsz közben. Valakin bounty van. A legjobb az egészben, hogy a BTR-re gyerekek lehet a vizet. Behívtál a mink? Ja? De mindjárt, várjál. Hát én azt hittem ráérünk, nem? Nekem kell a pénzt. Várjál. Melyikkel hívlak be? Embetű. Pénz? Svesztóra 300-ot. Nekem szinten van, pénzem nincs. Vezelét kapcsolj, basszus. Ups! Hellóka, amúgy kicsit érdekes. Olyan fura az eleje, amikor így túlságosan kiemelkedik. Kicsit irreálisnak érzem a történetet. Nem tudom. Micsoda? Mivelsz, hogy jön? Ment már az én. Na, küldtem, de nem mindenkinek tudtam küldeni. Grizzlynek most el tudtam küldeni, most Andris, de Andris nem látom például. Ja, azért mert én szerintem még bent vagyok. Ja, te még bent vagy a cuccodban, ha. Ha kilépek, meg lesz a kamion? Uh-huh. Ja persze. Nem, Andris, elveszik és meg kell venned újra. Nem úgy. Azt nem tudom, hogy folytathatod a kamionozást. Persze, hogy folytathatod. A vadállok! Kiléptem. Nyomj meg a hátja, mert akkor felkapcsolódik a lámpa. Csak már megint kitörött az egyik fényszóró. Hagyjatok neki. Gyerekek, mi az, hogy csak négy csillagos körözés? A izére a félánc talpasra kéne megvennem a... Tehát menjünk, bemenjünk a városba, és megvesszük a fél lánc talpasra a izét. Ja, nem tudjuk, de majd ki kéne fejleszteni a nagyobb turretet. Meg erre is ugye a légvédelmit lehet rátenni, most azt nem tudom, hogy az limitálva van-e, mert ugye ezzel annyit ősz, amennyit akarsz. De basszal is.
Mert esküszöm, hogyha olyan veszek két BT-ért, mert ez nagyon király. Hát az egyik lesz a légelhárító, a másikon meg az ágyú. Bocska, vigyáztunk. Viszont ki lehet belőle lőni az ember, tehát az ablaka nem páncélozott. Egy fotós fény. Minden videóst a kiad a festése. Igen? Hát az jó. Én már nem tudom, mikor megcsináltam. Nem egy hete kísérte. Egy hete ilyen a festése. Öt csillag, ez az. Nem tudom, ez a... Öt színű. Nem tudom milyen. És feketére van festve az alap, mat feketére. Nézd meg, ide robban az arcomba. Pontosan lőjétek őket. Még a végén lezuhannak. Ja, illetve megvettem azt a... Nézd meg a büdös kamionos! Jézus atya úristen! Laci, miért nem takarítod rendesen az utat? Én takarítom. Nem érzed. Oké, rendben. Megbeszéltük. Ez kis belink robban. Köbő olyan 8 RPG-től robban fel amúgy a BTR. Szóval elég jól vége. És amúgy nem olyan drága, mint egy Ruiner, ami egy rakás kaki. Hovalja. A Marcit ne lőd. De ő is ki minket. Hogy? Nem tudom megölni. Stickyvel. Ja? Na, autó, ez kell tudjam. Fekvét kapató. De viszont én nem tudok kilőni amúgy, ez eléggé szomorú. Ups! Gyerekek! Nem érzem magam biztonságban. Nine! Azért az a... 9! Milyen 9? Te azt mondtad, hogy 9. Ja? Jó. Oké. Na, addig helyezkedtem, még a végig leestem. Még mindig aztán foglalkozom. Akkor legyen APC, tényleg az a játékban is a neve, csak szerintem tökre hasonlít rá. Ezen nem fogok összeveszni. Ez nem volt. Itt marad a fa. Micsoda? Nem volt, itt marad a fa. Ja, igen. Az elég para, hogy a kamion így megmutat. De jó, ez a kamion, az tuningolva van, Marc. Azért. Hova szarért? Ez egy kamion, akkor is. Ups. Üdvözlet a helyi rendőröknek, megjöttünk. We are in the city. Most 24-es körözésben, azt nem is látok. Nálunk 5-ös van. De igazság szerint lényegtelen, mert Laci takarítja az utat rendesen. Meg nyugodtan visszatehetnék a 6-os körözést, jönnek tankok, meg minden. A BTR-rel kéne bemenni a izére. Mi az? Fordulatúj. Tényleg miért tudtam, hogy kéne emelni kargóba? Menjünk ki el ezt? Nem, már megpróbáltam, nem lehet. Nem emeli el a föltől, aha. Hát, van nektek, ti tudtok BTR-t venni, vagy van BTR-etek? Nincs BTR-re. Még nincs egy küldetés, nem csináltam meg, de nem fogom megvenni, mert drága. Ja, jó. Én nem helyszereltem annyit, mint én. Kérek elnézést. Én nem kaptam annyi pénzt helyszínre, én odaadtam neked. Az is igaz. Hát ez a duplázó hétvége, az tuti. Sorozatok? Akkor biztos jobb lesz. Jó, és most hívok egy Lestert, úgyhogy ne lövöldözzetek? Varázs, kettő kell nekünk. Ó, gyerekek, itt a mai számla, rendeltem ételt. Ki kellett volna dobni. Most csak eldobtam. Az a poén, hogyha a félánctalpast hozom ki, akkor és valaki ül a turretben, akkor az pontosan látszódik, hogy ott van. Akkor így jövünk be. Csak az a baj, hogy ez fel van robbanva, úgyhogy gyorsan. Elvallom, jó. Jöttek ide? Úgy, Laci, köszi. Akartam kérni. Jó, oké, akkor a Claymore-ra kellett volna menni, mert most itt lesz a izé.
Nem az kell. Morse Mutual Insurance, how can we help you? I think we can do that. Most kéne megjelennie, de ott a tampa. Itt kéne lennie a főlánctalpasnak, de nincs itt. De ez nagyon szomorú. Akkor addig meg kéne nézni a tampát. Fent nincsen semmilyen járgány. Itt lent viszont van még egy pár... Ez a páncélozott garázsom, ott a Kuruma, ott az Insurgent, meg ilyen apróságok. Az egy páncélozott fehér autó. Az a Shafter V12-es, ilyen apróságok milyen vannak ebben a garázsban. Milyen rasszista vagyom? Kiemelt, hogy fehér autó, akkor ezt felháborítom. Na jó, a tampát kiviszem, mert akkor most úgy sincs más. Aki be tud szállni, be tud. Ez az izé kamion amúgy útkocsi nélkül nagyon gyorsan megy. Jaj, van itt nekem édesség, gyerekek, hát befartok. Nem az is a fegyvertek, áh, hol használod? Mennyit bír ki a kocsin? Hát, elég nagyon nem kérni. Téged nem öllek meg, mert izébe vagyunk. Felrobbant-e? Bocs. Ettől sérülsz amúgy? Nyilván. Nem egyébként nem. De igen, mégis. Sérülök. Az a baj, hogy ezt nem lehet irányítani. Ups, kilőttem a srácot. Vesztetek össze. Az a baj, hogy ez egy RPG-től robban is, ez a szutyok. Annyira nem jó. Jól kipróbálja. Ne, ne próbáld ki, ne! Jézusom! Hát ezt felrobbant. Nem is én voltam. Ne! Gyorsan hát beavítj. Hát akkor marad a kamion. Ne akarnak ölni a rendőrök, védjetek meg! Levágok neki pofot! Gyere ide, habersz! Gyerekek, gyorsan! Basszus, nem bírtam neki levágni egy pofont a izével. Na mindegy. Ki akarom hozni a fél lánc talpasat, megmutassuk a srácoknak. Vagy csak fogom magam és lehívom. Az nem tudom viszont az hány RPG-t bír ki. Azt majd meg lehetne nézni. Na, elég lesz a robbantatások, most kocok, fejezzetek. Tényleg. Gyertek, gyertek. Köröznek az ujjam, amivel. Morse Mutual, we're here to help. I think we can handle that. Csak azt érzem, hogy remeg a föld. Kurva idegesítő. Ez viszont nagyon jó, mert be lehet páncélozni az ablakát. Kipróbálhatnánk amúgy a kis utánfutót is. Azt is megveszem szívesen. Jó, vegyed. Van hozzá szállító otthon. Igen? És nézzek, bazeg felrobbant, ez hihetetlen. Ügyes vagy. Most így nem fogom tudni megmutatni. Erre megjavítjuk. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Most remélem jó berakta a városba. Vehicle. 3 perc, gyerekek, vagy el kell menni érte. Elmegyünk érte. Tartsatok velem inkább amúgy. Gyertek. Mert valakinek lőnie is kell a fél lánctalpasból. Mert azt se tudom irányítani. Egyedül eddig a... Mi a turó az? Vezetem én szívesen fél lánctalpasot, arra látom. Akkor csak gyere. Felszállok. Elvittem. Akkor nem szállok el. Jó, akkor megint felszállok. Gyere, gyere ebbe a csodás autóba, szállját, azt menjünk. Ebben nincs végzsák. Robbantsátok fel gyorsan, please! Nem megoldtam. Oké, akkor nem aggódunk. Akkor ellopom az autóját. Inkább rakjál rá pár stickit és a por. Vagy csak izé proxit, az még viccesebb. És akkor majd megöli saját magát. De most miért rászott egy helyre?
Kicsoda? Hol sztár? Én már megyek befelé. Itt van, gyere. Itt van bent a következő utcában a kocsi. Mert ide hozza mindig a... Mi az Isten? Biztosító. Ez csak a Rockstar szerver. Te vagy is. Ne fikázzad már, ez mindig jó. Tényleg amúgy srácok csodálkozunk, legalábbis én csodálkozok, hogy lehet játszani a játékkal. Ez nagyon furcsa volt. Ez direkt volt. Na valaki jön, aztán irányítsa. Jövök, vezetek. Beszállok. Majd azért a négy ágyus arra kíváncsi leszek, hogy az milyen lesz. És mindenkinek hozzá. Andris, be tudsz még szállni, hogyha nyomsz egy F-et? Erről négy személy este. Nem tudsz egyet. Három. Na mindegy, menjünk. Menjünk. Tényleg, Lacival menjünk már szembe, hogy mit csinál. Hogy Andris, beszállhatsz, hogy... Nem is nem. Ki akartam, ha igaz. Hűha! Amúgy ehhez a katona szerkó tökre illik. Miért van egy ilyen szóval? De miért volt már az autókban? Micsoda? Itt miért volt az autókban, mint a frontálisan ütközünk? Na, és ha nekem akarsz élni, akkor utolsó esély, mert mindjárt robbanok. Fordulj meg a Laci felé? Majd itt egyenesbe. Azért ez így elég vagány ez a tudsz. Már kíváncsi leszek, hol tudjuk majd effektíve használni. Hát többre sehol. Woohoo! Yeah! Jézus atya úristen. Menjél! Menjél! Ne! Meghaltam! Te jó isten! Én is. Fönn akartam a kurva rendőrökön. Bemerül a kérdés egy lánctalpal, hogy lehet fönn akarni. Hát így. Szerzek valami autót. Megveszem azt a... Megvegyem az utánfutót? Vedd meg az utánfutót, Laci, ne fogom hozzá autója. 400 ezerrel drágább így. Jó van, nem érdekel se kicsit. Mi a szar lő téged rakétával? Nem tudom, Dutus. Ez a... Milyen jármű az? Most ez hova fog megérkezni? Mert ezt nem kérdezte meg viszont. Ugye ez tudjuk... Lehet, hogy meg az USA-s. Hát nem tudom. Ezt a M-betűvel kell lekérni mindig. Igen? Vilkóz, és ott van a második opció. Oké, okay. Akkor majd mindjárt nézem. Gyere, Andris! Hűha! Jobb autót nem is találtam volna. Nálatok van a kocsim? Ja. Aha. Gyertek hátra felé, forduljatok meg! Jézus atya úristen, ezt a fos. Itt jövök, jobbra, jobbra, jobbra. Mi az atya úristen? Hagyj vezessek, please! Gyere! Szállj be! Gyere gyorsad! Andris meg, lőj! Jaj, összeszedtek egy ötcsillagos körözé... Ah, oh, de fantasztik! Nem baj, elmegyünk izéhez, a bunkerhez vissza. Ott kérdjük, jó? Bentről milyen durván néz már ki ez a cucc. Gyerünk, Andris, abáljad neki! A izéket, zsernyákokat lövöd. A zsernyákokat lövöd, azt lelövi a civil. A civil volt, civil zsernyák. Jó van, oké, rendben, ügyes vagy. Andris, mi az? Andris, mi az? Nyaralsz ott hátul, vagy mit csinálsz? Megöltél. Én? Azt írta kinek, márjátok meg, itt vagyok. Hol vagyok? Azt írta ki, hogy te öltél meg. Azt látom, én nem csináltam semmit. Adja nekik! Andris, fuss! Szállj be, előre! Én most Grizzly fog meghalni. Meghalt! Hogy beüt ő is a sarokba. Itt az az egyetlen gond, hogy tényleg az ember a külő. Ez tökre védtelen. Basszus, ott vagy a túloldalt. Na, hívok egy Lestert, most már nem... Hívok egy Lestert, akkor nem lövünk rá. Hát, nem kell, nem kell. Ő nem kell. Nem kell, sem kell Lester. Why, hello, how you doing? How can I help? Okay, I'll get you out of trouble. No problem.
Elméletileg lehet tuningolni. Az a baj, nem tudom, hogy hogy viszem be. Hogy néz ki a... Tehát az utánfutót melyik kocsival tudom vinni? Hát Laci lehívja. Már lehívtam, itt jobb benne. Csak nem vagyok hozzá tepe egyelőre. Na, de most meg ezt közel vagyok. Akkor jó. Srácok, van-e kérdés amúgy az update-tel kapcsolatban? De tényleg majd a fegyver upgrade-eket is mindjárt megnézzük. Mert azt tényleg nem néztem. Mindjárt megnéztem, hogy megvettem mindent. Legalábbis amit úgy lakolom. De azt mondd... Ne elődössé, mert attól tudod, de mindjárt kiszedlek. Hol az volt kártya? Azt mondd meg, hogy hol tudom őket megnézni, mert én nem... Ne, azt nem vágom. Kamionba. Ez kamionos történet? De ott nekem csak kb. 6 darab autó volt. Vagy 6 darab autó? 6 darab fegyver volt. Hát azt a 6 darab fegyvert lehet. De azok nagyon átalakulnak. Már van robbanó lőszer, minden. Igen. Akkor viszont várjatok, gyertek, és közben hívok egy izét, egy kamiont. Azt mondja, return to storage. De fogom is lehívom. Azt hiszem, hogy most nem elérhető. Nézd meg az X80 Pro-t! Hát, ügyek, az kilövő. Az olcsó autó. Ne, nem kell. Ez a Grizzly nem kell. Ja. A Grizzly akkor lőjük ki. Nézd meg, az meg lopott egy izét. Na figyeljetek, valamelyikötök irányíthatja a kamiont, meg szálljatok be a izébe. Én lőni akarok. Jó, beszállhattok a turretekbe majd. Mindjárt jön a kamionon, várjatok. Gyertek vissza. Ó, itt van. Hátrébb. Jó van, hát csak. Ezt ti is látjátok ilyenkor, nem? Nem látom engem, még mindig nem vettél be. Ja, várjál, akkor gyorsan behívlak, jó? Elküldtem Andris. Szálljatok be a kamionba, és akkor, hogyha előrébb mentek, ugye akkor majd ott lesznek a cuccok, én megnézem a fegyvereket, azt menjünk el közben a bunkerhez. Én viszem a... autót. Jó, így. Most miért hívtál be? Hát, hogy a Marci beszállt előre, nem? Hát tök mindegy, majd kiszállsz, hogyha úgy van. Majd mindjárt megyek oda, érek én is. Amúgy úgy van, srácok, megmutatom, nem, aztán én nem szálltunk be a kamionba. Hogy itt van egy ilyen rész, itt ez az első turret, ez meg a két hátsó. Innen tudják irányítani azok, akik irányítják. Most megyünk amúgy? Ez micsoda? Na és akkor itt a pisztoly, ja és itt, hogy upgrade. 73 ezer? Azt a mindenit. Ja, hogy és akkor itt vannak ilyen tárak, aha. De most engem is bevittél, baszki. Elnézést, ne haragudj. Ezt meg már kifejlesztettem ezt a pisztolyra, ezt a szkópot. Flashlight, tehát ilyen full taktikáiba. Taktikáiba. Ennyire egy upgrade. Már azt nézem. Ja, bocs. Hol vigyázz? Ja, és már itt is vannak izé. Színes lőszer, hogy jól néz ki. Ez a cián, ez tök jól néz ki. Ami zöld nincs, vagy piros, ez is jól néz ki. Wine Red, Magenta. Azt nem tudok, ne vagyok. Most nézem, hogy a izé. Ki legyen egy szállítok most a kamionból. Most ki vezeti a kamion? Azt mondom, kire szállítok a kamionból? Az a lime green, ez tetszik, esküszöl gyerekek. Az új. Ja, hát Jézusom, ez maradhat fekete. Jó. Na mi az? Mi történik? A kamionból, az közben megy vele valaki, és így letett a semmit az etére. Megyünk a kamionnal? Gyerekek, hát valaki vegye át az irányítást. Hát én átvettem volna, ha nem vitté volna be. Jó, az véletlen volt. Erre elít egy kis szívja. Mennyi izé van már az elejére amúgy? És ott mutatja a statjait, hogy mi hogy rontja. Fantasztikus, ez néz ki a legjobban. Az a heavy barrel, ez még nem elérhető számunkra. Hú, ez ilyen csigulósra kell csinálni. Árágy van? Árágyat akarok? Egyébként azt nézd meg, hogy a sniper milyen komoly szkópot kap. Vedd meg rá. Jó, azt mindjárt nézem. Sárga szídű legyen. Olive, ez olive nem. Yellow kell, ez olyan, mint arany lenne. Transaction pending. Arany. Egyben nagyon arany lett. Most megy a kamion, gyerekek? Most látom meg. Ja, azért maradt abba az izé. Szóval ez neked ilyen tárolóhely, meg tuning műhely is egyben? Nem, itt tárolni nem tudok. Ott csak tuningolása van, és csak a speckó járművekre. Jó. Ezeket nem változtatok. Na, azt mondja, heavy snipert mondod? Ja.
extended clip. Az a baj, nem tudom megnézni, meddig nincs kialokkolva az új. Én csak egy night vision scope, meg thermal scope, azért az komoly. De az alap is tök más, mint alap-alap, tehát sokkal jobb. Az, gyerekek, az mi szupresszor rá? Azt figyeltétek, ti ráraktátok a szupresszort? Nem, én más tettem rá, mert nagyobbat sebez. Itt meg úgy is látják a mapó, hogy onnan lőszik. Én is azt az izét tettem rá. Hát ez nagyon beteg. Na milyen színű legyen a puska? Én narancssárgát akarok. Az az legjobb szín. Ma megint kezdi. Mert? Ezzel már van egy érzés, hogy összevesztetek egyszer. Nem, ez egy visszatérő poén. Ja. A narancssárga. Mi lenne zöld, piros? Gyerekek! Az már rég megszűnt. Most mondjátok meg ezt a csodálatos aranyákat, hát megéri lecserélni? Hát olyan gyatyahű, nem? Az a dobtar meg minden. Úristen, milyen lesz az upgrade után? Jézusom, nem merek oda nézni. Ez egy sima szutyok kalasztikov. Nem tudom, ki csinálta ezt, de tényleg kellett? Mit csináltatok? Amikor itt akkor az uzdát alakítottak, hogy én nem úgy, hogy felrobbant közben az autóm is. Mit csináltok gyerekek közben? Szégyeljétek magatokat. Ki kezdte el? És mi van a hármas körözésnek, nem csináltam semmit. Ezt te sem hiszed el. Ez olyan AK-s. Amúgy én tök jól elcraftolgatok itt a izében a... viszont az AK-ra ezt a woodlandes kamót teszünk. Ki között jövő miatt? Tárka, te nem tudom, én itt elcraftolgatom a fegyvereimet. Valaki meg elviszi a kamionomat. Nem tudom, mindjárt várjatok, kiszállítom a... Érzem... Én vagyok, én szállít. Jó van, oké. Nem is tudsz. Merje, be... Ó, Zotyó az itt, látom, izé, gyorsan belenézzünk egy kicsit, mindjárt másik két fegyvert még megcsináljuk. Belenézzünk az egyik Turret kamerába, nagyon hogy mi nagyon menőlt a Turret egyébként. Ez miket lebasz? Ez olyan, mint a izé, tudod milyen? Mint a... Szerűszük a ágyúja. Ki van fölöttünk? Get wrecked! Nem tudom, ki volt az. Hülye vagy ez beteg, ez nagyon jó akarod mondani, ugye? Igen, nagyon. Jobb, mint a proton. Jobb, mint a proton? Akkor eladjuk a protókat. Én nem látok igazság szerint semmilyen enemit. Csak... Itt van egy! Nem kell. Ja, kicsit adod az elsőt, csak megmutatom, aztán utána visszaülhetsz. Azt aztán ide vagyok hátul is ide. Stand up. Watch. És az a király tényleg, hogyha három ember véd, és akkor közben szállítotok vele, akkor ez így tök menő. Az első ágyú amúgy erősebb, hátul két kisebb ágyú van. Ups! Jézusom! Megszesult. Belerobban a kamerába, ágat! Jézusom! Azt nem hiszem el. Ide jön a rendőr, belém köt, és utána körözést kapok rá. De egy helyre álltam. Jézusom, nem bírom odafordítani a kamerát. Fogom fordulni, Eon. Fordulsz, Marci? Szeretnék. Na jó, mindegy, kiszállok a izéből. Grizzly, visszaülhetsz előre, mert az szerintem fontosabb a Marcinak. Még ezt a másik két fegyvert megcsinál, mert kíváncsi vagyok rá igazság szerint. Hol vagy? Itt az öltözőben lehet? Hát a térképen. Nem, akkor menjék, hát úton vagyok. Ja. A helysznél, amikor a hídnál várjuk be, tudod a... Oszvalon. A konvojt. Ott vagyunk most. Új, te fér egyáltalán? 107 ezer? Valahogy nem férek át szerintem. Érdekes. Ez majd akkor lesz, hogyha mindenki lesz. Ez amúgy, ez a tracer-es lövedék. One in the ductary. Azt is most olvasom csak. Az gyújtó lövedék, hát mit tud? Üdös érdem volt a komar, hogy ilyet halljak. Már lehet, hogy rosszul ejtem kiszóltok, mindegy. Na, megint lassúcskázik a GT a gyerekek! Jézusom! Flashlightot, persze, hogy veszünk scope-ot. Vegyünk scope-ot, persze. Erre is! Mi az Isten ez? De gyerekek, ki az Isten tesz fel egy ekkora izét? Akkor az összes többi meg ad rá boostot. Ez baj a tajrom. Hűha. Jó, ez jó lesz, ez tetszik. Gyengulat akkor. Szerintem forduljunk meg a fenyőt. Az a baj, még nem fejlesztettem ki több
skint, úgyhogy ezt majd később is fogjuk változtatni. Éppen állunk egy autón. Ez jól néz ki. Direkt ilyen, ilyen műanyag szín, ez jó lesz. Na és akkor az LMG. 119 ezer. Jézusom! Azért elfogy a pénzem igen csak hamar, hogyha így folytatjuk. Ez is tracer-es lövedék. Grip. Hát ez itt? Mondta a scope-ból is, mert a large nyilvánvalóan ne szórakozzunk. Megoldjuk. Ja, nem látjátok pont amúgy ilyenkor, amikor csinálom, tehát hogy ilyenek a... Szóljatok srácok. Ilyenek a végek. Szerintem ez illik hozzá a legjobban. Az na most van baj. Mert? Halom, megálltunk. Hol álltunk meg? Megoldjuk. Hol álltunk meg, Marcika? Engem mindig miattatok köröznek, nem hiszem el. Teszek erre is ilyen, ilyen zöldes történetet, így unblock. Ha, ennyi. Easy. Tök durva, hogy bent... Megtökeljük a rendszert. Bent hallom, ahogy megyünk. Viszont nem is van egy jobb ötletem. Mivel? Mit? Így. Teszünk rá a library-ben egy ilyet. Ez egész jól néz ki. Ezzel lehet zoomolni is, hogy jól. Mivel? Hát a kamerával. Ja, le, azzal tudsz, persze. Ez így szürkében nekem, gyerekek, esküszöm tetszik, én ezt így hagyom. Hát milyen puskáik vannak már, akta kurva idességét. Marci, meg tudunk állni egy kicsit? Fel tudod hívni Lestert? Meg vagyunk állva nyugodtan. A Lestert hívhatok? Grizzly, tudsz olyat, hogy nem lősz? Persze. Hogy ki tudjak szállni megnézni a cuccokat? Hey, what's up? Na, meglepsz. How can I help? Na? Okay. Jó, oké, rendben, szuper. Menjünk odébb egy picit. Tök durva, hogy közben amúgy utazunk. Belegondolni, hogy mozgásban van. Hegyet mászunk, meg göbbözünk, meg ilyeneket. Mi merre megyünk, gyerekek? Tehát, hogy én nem látom, csak hallom, hogy megyünk. Na, kilőttek. Turretet hogy kell használni? Most ugye a kamionnak a turretjére gondolsz, gondolom. Itt van a command room, és itt, ez a kettő, ez a két hátsó turret, ez meg a nagyobb belső. Kiszállok a trailerbe. Marcikám, hol az Istenbe vagyunk? Mit keresünk itt? Kit köröznek egyébként? Ez azt mondta, azt írták, hogy tracer-es, nem? Jézusom! De ez az én kamionom! Szopat! Most úsz! Ez nem vízbe termett. Mi az Isten csináltok, gyerekek? Négyszer négy, terepezünk. Állj meg, csak beszállnék, csak állj meg egy fél pillanatra. Ne! Elütöttél! Meg fogok halni! Meghal a kapitányod! Ne! Marci, te vezeted, ugye? Persze. Állj meg. Gyere, szállj be. Nem tudok. Miért nem? Azt ja, várjál, előrébb megyek. Jó, most betudok. Várjál. Én nem tudom, mi az Isten csinálsz. Aki olyan volt, bevittem. Menjünk be, aztán mindjárt megyek a turretbe. Ezek bolondok. Megint bevitt engem, és beszarok. Téged is behoztalak? Gondoltam, nem. De amik ez hülyeség, hogy most akkor képzelj le, megyünk, menekülünk valakitől, beszállsz, és akkor menjünk be együtt, és akkor így fasza. Jaj, basszus, felálltam. Na, hogy kivágja valaki. Jaj, ne. Mit tegyük, közi. Most meg álltunk itt a vízparton, ez most úgy. Nem tudom, ott egy katona. Hello? Hoppá, oda nézzetek, hát elégett szegény. Zoomoljuk le. Valaki ott fut. Nektek is ilyen lassan forog a kamera? Bocsika, nem direkt, azt hittem rendőr vagy. Tényleg nem direkt volt, mert nem fogalom sem, nem írta ki a srácnak a nevét. Nekem sem írta ki, leállítottam és lehettem srácban. Ups. Most visszatolhatunk a vízbe? Vagy mit csinálsz? Úsztassuk meg! Próbálnék dönteni, hogy merre menjek, de... A térkép alapján nem állunk túl jól, Marcikám. A domborcat alapján nem állunk túl jól, a térkép alapján teljesen jól el vagyunk. Hoppá. Hát akkor megyünk a vízbe ennyiért is. Kicsit ússzunk, ja. Az a baj, ha a kamera elsüllyed, az már rosszat jelent. Mennyire vegyünk a... Ennyire.
Ennyire? Tönkre ment, mi? Nice, nice, nice. Nagyon örülök, Marcikám. Ja, én kiestem a kamionból, te meg még mész tovább? Nem tönkre, én megy. Na, most menj, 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 menj. Na, ennyi volt. Jó, ez fantasztikus. Pedig kiértem vele. Ez bugos. Vele hívom az enyémet. Hívok egy BTR-t, nyugi van. Aztán menjünk, menjünk. Az jó, az, és akkor lemegyünk itt a vizesésnél. Aha. Engem is. Beszarok érte, itt futok mellettetek, és én is kapom a körözést. Nem azért kapod a körözést, hanem is azért kapod, mert a kabionba voltunk, és minket köröznek. Jézusom, mennyien szaladunk itt. De hívjatok még egy járgányt, mert egy nem lesz elég. Basztus. Van még valakinek? Beakadok egy fába, gyerekek, hát a fuck. Lőjétek az ellen. Adjatok neki, tisztítsátok meg a terepet. Ráesik a fejem. Majd lehívhatom ott, de igényelnek is. Ja, azt később akarom, csak menjünk oda a bunkerhez. Meg szaplizhatunk is majd egyet, ha gondoljátok. Jézusom! Aki benn van a CO-ban, az nagyon gyorsan jön ide. Nézd, de ducus jön? Miért gyorsan jön? Jó? Jó, meghal? Akkor jó. Meg, sajnos. Úgy közelben elvettek. Grizzly, gyorsan, szállj be! Gyere! Itt ne hagyjatok. Várj, ott van a Laci. Nem kell, én maradok. Andris, te? Én már jövök. Hol vagy? De melyik vagy te? Te vágod, hogy mennyien itt vagyunk? Nem, vagy nem kell lövöldözni az ágyú hagyjad, mert csak remeg a föld. Állj meg egy helybe, azt hiszem. Jó, megállok egy helybe. Megint közt. Nem bírom. Egy helybe állok és köröznek semmiért. Nem. Grizzly, gyere! Hol? Itt, itt, gyere, gyere. Miért szopottad az Andrist, amúgy? De mindjárt megyek az Andrisért is. De nem tudom melyik az, ja ott az Andris. Gyere, Andris, szállj be. Hoppá. Oké. Nyilvánvalóan hoppá mi. Igen. Menj végig a vízbe. Menjetek már innen. Húhúúú! Ja várj, azt hittem már a vízbe esünk legalább. Ez nem sikerült. Tisztelt. Mindenkinek további jó szórakozás. Üüüü! Az... az úgy szép volt. Milyen vízesésen akarsz lemenni? Jobbra. Megyünk el vízesést illatni. Kit érdekel elvizetően? Csapmára. Hát, Csapmára. Láttad, hogy milyen a lövegnek a dőlés szöge? Nem, tudod ezt. Tudod ezt. Jó ég, gyereke! Állítsd fel jobban. Nem is van. Erre nem próbálok reflektálni. Jézus, atya, úristen, gyerekek, hát a víz alatt nem rendes. Érdekesen néz ki ez a nézi, ahol. Tengel. Te lefekbe benne. Vasár fekszik ez a hajó. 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 Néz, két érti. Ma nem jó. Bemegyünk a híd alá. Szeretnél oda egy kis tábort verni? Te jó ég. Olyan ismerős terep. Jézusom. Nem bírom lelőni őket, de azt nem. Majd Marcikám, ne aggódj. És valami jobb túlját, mert én csak oltára tudok ülni. Igen, amúgy aki hátul ül, ők is tudnak ülni valamivel. Az kérdés, hogy mivel. Szar, mert nagyon kicsi szögbe tud. 45 fokba tudok lövök. Kicsit elassultunk, nem gondoljátok? Hello! Egyiket se látod, mi? Lőj mellé, hátra bedúran. Hát azt próbáltam most. Jó, az egyik megvan. Nice. Most a másik. Szép. Milyen pici apró darabokra szakad. Bocs. Bocsi. Kiléptél, Laci? Aha, meg kell a digin. A micsodád? Ha meg a hajó. Na jó, gyerekek, elmegyünk. Kipróbáljuk most már azért a digvédelmet. Laci, elhozod a kocsidat? Mhm. Uh-huh. Majd... Kérem. Azt láttam. Azt láttam, azt a Suicide Red Roadot ott a túlparton. Azt figyeltem, mit kell túrót csinálnám. Azt se rossz. Jézusom! Bár egyébként az igazat megvalva, én is inkább beugratnék a vízni.
Mint hogy történődjek egy ilyen 60-nal. Jézusom! Csüpp üvölt utána rendben, hogy Jazz Die! Nézd ki mögöttünk ez a rendőr autó. Váci, azt akarod, hogy öljünk meg téged. Igen, már kiléptél. Hát jó volt már. Majdnem meg volt. Hello! Szegény srác úszott ut- Ne! Most gondolj bele, elúszott onnan idáig, és most megölted. És mi meg átmegyünk a túloldalra. Ha én ezt tudom, akkor nem megyek hasonlóan. Na gyerekek, mire jó a makró, nem? Hát hogyha föl leugrál a hajóval, vagy ez a... Nem vagy a rász, nem vagy olyan ügyes. Csokis és piskótás nagyon finom. Lehet átülni másik izébe. De tele van meg? Most tele vagyunk, ez négy férőhelyes. De három mindent. Nem betűfült három, hogy vált egy ötön. Viszont ebben nincsen belső nézet, azt figyelitek? Igen, észrevettük. Nagyon kis mókás. Te sztárt is, ha bemész a vizébe, a bunkerodba, akkor az ostrom alá veszik a rendőrök, vagy mit? Nem tudom. De be akarok menni, hogy eltűnjenek. Utána kijövünk, és lehívom azt a cuccot. Laci meg idehozza a kocsiját, jó? Úgy le fogok hívni, skatok. Azt majd azután a kocsi után lehet kötni. Egy ilyen légvédelmi kis... Nem tudom, mi az Isten. Minek? Csott. Minek mondanád? Rakétavetője. Azt a gyerekek, megsérültem a kocsiban. Csináljátok valamit! Köszi! Minden, az igazság, egy idő után lelassul. Kicsit lassan megyünk. Bár mondjuk... Nem tudom, mit várok, amikor egy több tonnás szörny megy a vizen. Előttünk kocsi! Előttünk kocsi! Mindegy, engedd el. Te jó ég. Akkor itt helikopter. Csaba, miért meg? Melyik ötök lövöldöz? Hups! Volt egy fa. Mondom, észrevettétek. Hú, szerencsétlen. Kapott egy fülest. Hello! Te most nem a bunkerről vagy? De a bunker... Ja, basszus, az itt van jobbra, tényleg. Én is azért csodálkozok, hogy így... Azt hittem erre van. Még kérdésed hallatán. Jó, most kéne azt, hogy ne lövöldözzetek. Hívok egy Lestert. Kicsit ki van a lelke, hogy mi az a BTR-nek, vagy mi az APC? Minek visz Lestert, ha bemenjük a bunkernek? Mert úgy nem tudok bemenni a bunkernek, persze, hogy utána, hogyha izé. Tudnak a bírókort, nem bírókort. Na, az fantasztikus lesz. Na igen, ezt én sem értem. Gondolom, mert ilyen kocsiba ülünk, nem? Persze, hogy nem legális. Nem hiszem. Na menjünk be. Őha! Menjünk be a bunkerba! Akkor vissza kell hívnod viszont. Mert? Ja, mindjárt kijövünk, csak hogy tűnjenek el a rendőrök meg minden. Szutyok. Úgyis itt lesz a kamionom is. Meg megnézem gyorsan a fejlesztést, ha már itt vagyunk. Jó, mindjárt jövök, skacok, várjatok meg. Vagy jöttek velem tökülni. Ott a biztonsági az ablaknál. Ablaknál? Milyen ablaknál? Az ablaknál is. Ja. Az ablaknál, a bunker ablakánál. A bunker ablakában ülök egyedül. Te. És oda soha nem süt be a nap. Kök egy ablak, és mögötte van egy fal. Kurva romantikus lehet. Nos, ha megnézem a fejlesztést, már a research már egész jól áll, viszont szaplit is kéne vennem, úgyhogy gyorsan szerintem azt is megveszem. Nem akarok, vagy elmehetünk egy szaplit gyűjteni, hogyha van kedvetek BTR-re. De akkor BTR meg egy ilyen pótkocs is valami. Ezt kifejlesztjük gyorsan, hogy menjen. Pénz az van. És hova mész?
ez jó lesz, ez jó lesz. Nem tudom, akkor bevállalunk egy száplizást? Majd, no, először nézzük meg a cuccot, és utána megyünk száplizni, jó? Dolgozom. Ha normálisak vagytok, moderáljátok magatok a gyerekek, jó? Dolgozom. Dolgoznának itt ezek az okos emberek, ne zavarjuk őket. Igen, melyikre gondolsz? Azok a mexikói fekete munkások. Akik... Elestem! Ne! Nézzek ott, volt. És nem sérülök, vágod? Jaj, futás! Gyorsan frussá, Grizzly! Vissza a tankba! Na menjünk ki, azt lehívom azt a szutykot, itt vagy már, Laci? Igen. Gyertek, gyerkőzzük! Jézusom! Igen, Adris, nem tudsz kijönni? Csak annyi, hogy ne lövöldözz majd, mert akkor jönnek a rendőrök. Nekem mondtad? Te vagy a lövőállásban, nem? Ja. Akkor neked. Le akartam sikolni, nem ez a csővel minden. Na. Most ki azt a BTR-t, hogy akarod lehívni másikat? Jó, jó, várjál, menjünk odébb, gyere Laci utána. Ez az, Marci, ugorj! Nice. Na azt mondtad, hogy M, és most Vehicle? Vehicle. És? Request anti-aircraft trailer, ez kéne nekem, nem? De akkor ezt el kéne tüntetnem. Ó, anyám. Jó, szálljatok ki? Balterem. Most motoros vagy, letold, nem tudod tüntetni azzal. Az hogy? Aj, most megint Marci ezt te voltál? Nem gondoltam volna, hogy egy lövésről hívom ezt nekünk. Én nem szállom. Na, szóval, mit tudok? Embetű motorcycle, és ott lesz egyítően personal vehicle. Ó, tényleg, de jó. Ez tök jó az a cucc, azt nem is használtam még. Azt nemrég vettem meg azt a cuccost. Azt mondja, hogy vehicles. Túl messze vagyok az úttól, azt írja. Úgyhogy most futunk a homokban. Edzés van, gyerekek, edzésbe kell állni. Jézusom. Melyik kötök jött ide izével? Semmi. Itt vagy a kocsival, Laci? Környékedem. És nem merek oda menni. Na gyere ide nyugodtan. Gyere ide. Most már lehívtam. Na, vagyok az oda. Kérdés, hogy hova fogja tenni. Jó, itt van. Kocsit is ad hozzá! Nem kell a kocsit! Dugd fel a kocsit magadnak! Akarom elé... Tedd el! Jobb lesz, mint az. Hülye vagy! De. Hülye vagy! Ez kurva jó! Akkor szálljunk át. Szálljatok át, azt menjünk. De vihetjük amaszt is. Nekem tök mindegy. Na majd lehívom, hogyha kell. Lehet, hogy azt mondtad. Jézus atya úristen! Ja, az nem, az velünk van. Bocsánat. Én kérek el. Figyeld! Azt a sebességet figyeljétek. Még is nincsen négyes körözés sem, tényleg szedjék az autóból. Nem szálljatok már be a kocsiba, gyerekek, mi van? Nincs több tele vagyunk. Hozd az enyémet. Ja, hozd a másikat. Menjünk! Menjünk! Hát ez ugyanaz, mint a fél lesztapos, csak ez... Tehát ilyen kis... Elműtnek valaki. A dudutus is. Dudutus, igen. Nem bír a vérével. Hups, az lezuhant. Szerintem. De titeket nem tudlak szétlőni amúgy. Hát én nem tudom, gyerekek, hogy ez megérte. Ezt amúgy elméletek tudom tuningolni. Yeah. Jó, akkor várja, állj meg! Menjünk vissza a bunkeremhez! Ne! Jézusom! Van lehetőség, az biztos. Igen, meg kettőt már... Gerikét meglőtt szét. Mit? Geriké, hát... Ne, Geri az nem bántott minket, úgyhogy ne, csak menjünk vissza. Menjünk vissza és add majd ide a kocsit. És felhívjuk Lestert. Milyen jó bulyaváló gumi van ezen a helyzet. De ne szórakozhatunk, gyerekek, mert felborulunk és kiesek a fogba! Hey, how can I help? Jó. No problem, I'll get him off your back. Jó, nem fordítom rá izé. Jézus! Atya úristen, gyerekek, ne szórakozzatok már. Ja, de ehhez is a izé kéne a kamion, nem? Valaki bemért minket. De ki? De ki? Igen, az a kérdés, hogy ki.
Itt jobbra. Á, a tényleg. Izé, mögöttünk van egy kis. Nagyon kreténül nézel ki a pult mögött. Álljatok meg. Hívok egy izét. És... Basszus, ez eltűnt. Okay. Ez jó volt. Azt mondja, return it to your bunker. De miért? Mit hívtál le? Mit csinál? Most hívtam le a kamiont. Lehívtam a kamiont, és nem is tudom elvinni, nézd meg. Mit akartál a kamionban? Hát a, gondolom a kamionban lehet ezt is tuningolni, nem? Nézd meg, bazdeg, és eljut a parasztja, hát mindjárt kiégek. Ezt hogy tudom tuningolni van? Jó, hogy ennek... Nem tudom egyszerre kihozni a kettőt, akkor az érdekes lesz. Akkor azt valószínű, hogy benn fogom tudni a bunkerben modifikálni. Jó, hogy így jött, és ugye ott volna a mobil centert. Akkor... az nice volt. Jó. Mennyibe kerül az a... mindjárt megnézzük azt a nagy motort, hogy... Mi lő? Ha, a lényegtelen. Ups, egy rendőr autó volt. Hát a kár érte. Hú, ez te voltál, Lacikám? Uh-huh. Ne haragudj, véletlen volt, esküszöm. Hú, nem tudom, ki van itt mellettem. Ez nem tudom kicsoda. Kéne nekem egy Lester? Jó, nem, most pont nem lát. Akkor gyorsan bemegyek. Gyorsan bemegyek, és akkor megnézem, hogy mit tudok, mert két fejlesztés már biztos, hogy megvan rá. Egyszer, gyerekek, rájövünk, hogy hol kell csinálni. Enok most nincs is, kacuk. De jöhet, hogyha akar, nyilvánvalóan. De nincs itt, teljesen se, nem látom. Szóval elméletleg ugyanott csinálom a kamiont. Mindenki lövöldözik. Jó napot, bácsi. Aha, és itt az anti-aircraft trailer. Tudok library-t tenni. Hú, ez olyan fura. Ilyen gagyi. Érődött egy rendőr, beszélok. Muszáj idehozni a rendőröket. Ó, nekem már ilyenem is van. Large digital, small digital, meg medium digital kamók. Az a, én nem is tudom, ezt a modern 5-5 color-t szoktam használni. Ja, és majd a fegyverzetet lehet mindjárt cserélni. Lehetne egy kicsit világosabb. Ilyen cuki rózsaszín legyen, nem? Kék. Jó, mindegy, jó lesz ez így, nem szürkében, hanem csak egy fehéret kéne nézni, nem? Már nem csak a matnál tudom, hogy itt van egyből a fehér. Itt fehér. Ez meg a kerék? Ah. Az legyen csak fekete. Na, azt mondja weapons, és itt az öt, mind a kettő megvan, azt mondja van a... Hűha! Gyerekek, hát ez valami nem tudom micsoda. Homing missile. Azt mondja. Vagy 20 mm-es flak. Szerintetek melyik az a jó? Igen. Az hogy sikerült? Gyerekek, melyiket tegyük rá, chatbe lehet szavazni. Homing missile, tehát annyit írjatok, hogy missile, hogyha ezt a misle, ha ezt. Miért nem tudok kinyitni? És 20 mm-t írjatok a chatbe, hogyha 20 milliset. Igazság szerint kipróbálhatnánk mind a kettőt. Vagy legyen mindkettő. Ha mindkettőt kipróbáljuk. Kíváncsi vagyok. Ez elég komoly kis cucc. Csak én vettem meg a legdrágább bunkert? Nem, az enyém is a legdrágább bunker. Nem kell aggódni. Dot pádik, ez is a legdrágább. Több a missile. Jézusom. Hívd abba a helikopterbe. Jó, több a missile, úgyhogy oké. Akkor rakéta lett. Nézzük már meg, hogy mit bír az a izé. Center maga? Aha. Most kimegyünk és kipróbáljuk. Viszont nem vihetjük ki a kamiont. Sokkal több a missile, mindenki rakétát akarja. Kipróbáljuk a rakétát, csak én attól félek. Viszont egy dolgot megcsinálunk gyorsan. Belülök már.
Sokkal jobb. Annyi, hogy... Gyorsan itt egy fejlesztést megcsinálunk, jó? És akkor... Kimegyünk és lehívjuk ezt a cuccot. Aztán utána elmehetnénk egy száplira, hogyha van kedvetek. Az meg! Ezt beszéltük már fél óráig. Jajaja, hát nem fél óráig, egy jó 20 perce. Vagy 40. 25. Azt mondja, hogy ezt ki is állokkoljuk, konfirm. Van még pénzem, nem kell adni a gyerekek, bőven. Mindenre is. 9. Következőben lesz szó egy ilyen csodás cucc, jó? Oké, hát ezt... Csak el kell, hogy kicsit kezdje, és onnantól kezdve fel tudom gyorsítani a cuccot. Hát 12, eddig. Mi 12? 12 rakétát büszkedik a Command Center. Igen? Az egész jó. 13, 14. Szerintem azt nem nagyon lehet felrobbantani, legalábbis nekem még szerintem nem sikerült. Sem. A kamiont az elején fel lehet robbantani, azt az másik... Az is, hogy 10 rakéta volt, nem közvetlen, de splash damage-el. Én 7-tel... Elhívtad vissza? Jajjaj gyerekek, ne! Úristen, mennyi vagytok itt. Hű, megyek a hátsó útra. Ó, látom Laci csak okosba. Milyen? Végül... Mert a végén még kimaradok. És ide kérünk egyet. Ki ez? Na. Helyzet viszont az, hogy nekem viszont el kell mennem. Jó, nem para. Akkor viszont... Beírtam, hogy ne lövözzenek, de esélytelen szerint. Úgy legalább befértek egy... Egy CEO-ba, azért normálisabbat, jobbokat lehet leírni. Na gyerekek, valaki vezessen. Hűha! De te velem vagy. Aha. Végtelen? Nagyon úgy tűnik. Jó, és be is méri rendesen. Hűha, azt elkaptam. És akkor méri csak be, tehát hogyha ha jobb klikkel zoomolok, akkor beméri. Ha nem zoomolok, nem méri be. Szerintem fogy. Mert? Ups. Mert egyre kevesebb rakék van benne. Hát most lövöldözök egy kicsit. Jó. Ups. Na. És megint egy kevesebb. De nem, most lett egyre kevesebb neki. Előről kezdte. Akkor jól van, mindig újra párad. Szerintem ez végtelen ez. Na így viszont ez frankó cucc. Akkor ezt szerintem így hagyom. Vagy kipróbáljuk a 20 milliset is még igazság szerint. Lőd el! Nem lövj el! Júj! Kiestem! Yeah! Andris, elviszed a verdát! Ez nagyon komoly ez a kis cucc. Nem tudom ellőni. Ne. Szerintem most fogyott ki. Pedig azt mondja, hogy tele van. Jó, állj meg Andris! Andris, állj meg, cseréljünk! Most én vezetek. Jó, szálljon. Hátra, mennyi hátra. Na jó, srácok. Szia, Marci. Aliho. Tudsz vele lőni? Jobb klik és bal klik. Nem tudok. Jó, szerintem kifogyott. Nem számoltam meg, de 20-at, 30-at, 40-et. Nem, ez egy szimplán nem tudok vele lőni, gondolom kifogyott. A hátulja az lyukas. Hűha! Éha! Ilyesten. Várjál, szállj vissza. Gyorsan. Tök mindegy, hogy hova. Gyerünk. Amúgy az kár, hogy például az első autót nem lehet modifikálni. Azt úgy... Nem benném szokat. Nem lehet marad. Ne... nem láttam. Jézusom! Gyerekek, azért szorulok be, mert nem férünk el. Elmegyek alternatív úton. Hát nem tudom, hogy megérte ez az autó. Majd meglátjuk. Kövérjézve kipróbáljuk majd a motort is. Illetve majd ugye vannak ilyen küldetések, azokat majd videóba fogjuk megcsinálni, úgyhogy... Ugyanúgy, ahogy a... Mi volt az a special vehicle-ös küldiket? Azokat majd külön videóba fogjuk megcsinálni, majd esetleg érdekel.
Ugye ezeket a Marci az... De ez a Grizzly volt. Fagyott. Szóval az ilyen... Tehát ezeket a járműveket meg tudjátok venni olcsóban, hogyha megcsináljátok a hozzávaló küldetést, és nem vagytok olyan mohók, mint én. De ezt muszáj volt megvenni. Az jó cucc. Most lehet azért nem tudom lehívni a kamionon, mert... Igen, igen. Mert most itt vagy velem. Aha. Na menjünk, szaprizzunk egyet, hogyha már így itt vagyunk. Éppen elvitték a rendőrök az insurgentumot. Úgyhogy én... Tudtok hívni egy Lester gyorsan? De nem ülök a kocsiban, meg kiürtek. Én se. Ja. Az nagyon baba. Jó, itt a rendőr mellettem is nem lát. Jézusom, bementem. Egyi. Tényleg srácok, írjátok le a chatba, hogy tetszik nektek az update. Mit tudtatok megvenni, mennyi pénzetek van, stb. Nem tudom. Ha egyáltalán ugye kipróbáltátok. Na most még van 1 millióm. Emilio. Meg még vannak befektetéseim, úgyhogy engem nem kell félteni, gyerekek. Most csücsenjünk le. Csak kurumát tudok így hívni. Kurumát? Jó, az is, nem? Hát oké, mi insurgentet hívni. Kell insurgent? Jó, ez most megint fegyverkiegészítő volt. Ó, ez scope. A heavy sniper egy scope. Melyik ez? Ez a thermal scope. Ó, nice. Ez valami fegyverkieg lesz. Na, nyomtam egy steel supplit. Isten, közben se hívtál. Hát a szomorú, akkor egyedül megyek. Hát hagyd bele, okay, we need you to get these arms before they're out of reach. Nem beszéltük, hogy nem motoros van, de ha nice. Micsoda? Nem motoros van, de folytatjuk, hanem CEO-ban. Fel tudom mondani valahogy a küldit? Fogalmam sincs. Nem vagy rendus. Addig öldök rendutust. Mackenzie Fieldre kell mennem. Micsoda? Öldök rendutust, ha ilyen agresszív. Ja, jó. Majd feladja. Ez nem tudom, ez az enyém? Nem hiszem. Igen, megkéri. Mert ki volt jelölve és így... Mindegy, mert akkor megyünk erre, jó Andris? Mert ez meg a technikál akva gyerekek, hogyha nem tudnátok. Bár ez nem most jött be. De ez is csodásan szeli a habokat. Itt három. Ja, le kell szedni a helikoptereket. Hú, a szívás. Adjad neki, Andris! Meg is hogy mondani a ját? Hú, Andris, itt jobbra ezek közelebb vannak, jobbra fölöttünk, jobbra fölöttünk! Mira fölnézni, Andris? Az meg ott repül a motorral! Jönnek meg felénk. Hát eltalálni, eltalálni. Jó, az megvan. Az összeset le kell szedni, Laci? Amelyik be van. Random. De melyik a bomb? Nem látom, hogy eltalálnád. Én sem. Jó, azaz. Abba van. Ott a zöld. Akkor a zöld kell nekünk, nem? És hello. A többit lesek előni? Én nem lövöm le a többit, hát ott a zöld gondom, azt kell nekem. Hát te nem lövöd le. Hát én biztos, hogy nem. Már tudok lőni bentről, de biztos, hogy nem szedek le olyan magasan helikoptert. Hú, most még várjál, itt jönnek ilyen izék. Motoros izék is. Lényegtelen, azzal ne foglalkozz. Jó, Global Sigma har... Úúú, basszus, kettő kell. Ebből kettő kell, Andris. Akkor megyünk a izé. Megyünk a következőre. Itt lesz balra egy. Nem tudom, milyen messze. Ezt látod is? Láttam egyet. Előttünk. Kocsika. Ez hihetetlen, vágod.
nagyon elmenített. Mi van? Hát beakadtunk, basszus. Jó, megvan. Lejárt az idő. Nem, olyan időnk járt le, hogy most már látnak más játékosok, hogy mi gyűjtögetjük a száplit. De ugye... Srácok, mindenkinek mondom, nem érdemes minket kilőni, jó? Tehát köszi. Van egy tank előttünk, ez az egyetlen probléma itt az úton. Az is szuplis tank. Az mi? Az mi? Micsoda? Mi van? Szuplis tank. El kell lopni egy tankot, és abban van benne a szupli. Szopac? És hogy lopok el egy tankot? Nem kényelmesen. Visszalő? Sajtos kunk, talán nem. De most nekünk rá... azt is kell, én nem tudom, ránk... Az a küldetésük egyetlen? Ő is szuplizik, mint ti. Ja! Ja, akkor jó. Ott viszont ott van a helikopterünk lelőve. Ez a... Ott a zöld. Jó, de jön mögöttünk két helyzet. Micsoda? Ja, a helikoptert a szedd le, Adris! Nem belünk van, meg az nem is player. Nem tudom, ki volt. Jézusom! Mi az, hogy nem tudom, kik voltak azok botok. Lelőttem őket, már nincsen. Azt hagyjad, az nem... veszélyes az a repülő. Tényleg azt a motort, azt kipróbálnám, a srác az előbb kérdezte. Megvetted már? Még nem, hát az most nincs nálam annyi, hogy... Ja, nem. Kicsit dolgozni kell érte. Jó, megvagyunk, megyünk haza. Már csak el kell jutatni a pénzt. A száplita izébe. A bunkerba. Az a technikál akkor ilyen szempontból tök jó cucc. Így. Azért adja ezt, mert megvettem, vagy csak ez jár a száplihoz? Szerintem azért hívja le, mert meg is van, meg mert faszos is jön. Na. Akkor jó. Gyerünk, Adris, szétlősz mindenkit. Igen, mindjárt kipróbálom a motor, csak először elmegyünk, mert ezzel a motorral, srácok, aki nem tudná, hogy miért akarom kipróbálni, elvetek lehet repülni. És van rajta szárny is, azt hiszem, nem? Kicsi szárnyak vannak. Kérdezik, hozzal a bunkerhez, és akkor mindjárt kipróbáljuk. Itt egy BTR. Hűha! Ups! Jézusom, nézzek ott rendes. Átrepülünk fölötte! Beadta? Be. Egyi. Köszönjük! Mi kurva jól néz ki, hogy kihílik a bunker, gyerekek! Nézd, Adris meg ott ül fent. Nagyon határozottan. Tök jó lenne, hogyha kinyílna rendesen az ajtó, és lemehetnénk mi. Ja. Na. Ez meg is van, fullonban a szápli. Hívja be. Jó. De most motorosban vagyunk, az nem baj? Hát jó lenne, hogyha nem abban lennénk, de... Andris nem dobott ki, ugye? De. Majd hát az épületből nem. Jó. Securo set. CEO. Esélyk elment az ing. Megvan. Jó. Megnézzük közben a következő fejlesztést is, tovább ugorjuk. Nagyon szeretném, mert van egy olyan fejlesztés közben itt amúgy, amiket itt mindig tovább nyomok. Mintha beadna. Tudom, ez nagyon sokba kerül, de így legalább fel tudom gyorsítani a történeteket. Jó, mindegy. Ami... Nem lett tele a szápli, nem baj. Nagyjából meg lett. Hol van? Itt van. És itt van egy olyan fejlesztés... Rear turret. Ó, ilyet is lehet majd tenni rá. Ja nem, ez már az unlocked. A locked-nál kell nézni, butaságot mondtam. Van a tampára, lehet tenni, ez ilyen gránátvető, azt hiszem, illetve sokkal jobb gépágyút a tetejére, ez nem tudom mit az elején. Mintha valami rakétaféleség lenne, én nem tudom. Illetve majd itt vannak ilyen csodás dolgok, gránátvető, meg még egy minigun, ez pedig a buginak az elejére, meg a motorra is lehet cuccokat tenni, ja, a motoron is lehet rakéta, tehát az úgy nagyon barátságos. Na menjünk ki, próbáljuk ki azt a motort. Ha a srác odaadja, hogy oda tudja adni. Ne gyere be a hálóba. Nézd meg, tiszteleg! Tiszteleg is? Ha. Az hogy? Hogy tisztelgeksz? Van erre egy gomb. Salut.
Salut gomb. Ce jó így. Andris, te kocsikázol valahol? Nem, feküdtem az ágyadról. Befeküdtél az ágyamba? De. De aztán nehogy, nehogy oda pisíj nekem. Jó? Most nem ne kérlek. Nem szokásom, de csak azért most. Csak neked, csak most. Menjél, fölülök mögé. Mosa. Én személyes? Nem tudom. Ez is kilúgja az ember? Jézusom! Ez morcos. Várjál. Ebből is új problémák vannak. Azt mondja, hogy azt mondja, X2, igen. Jézusom, hülye vagy! Igen, erre nem készültem felek. Hülye vagy, és rendesen ezzel tudsz szállni. Ez nagyon menő. Szállni. Szállni. Röpülve szállni élvezet, tudod. Aha, ezt van előzem már jobba. Vannak szárnyak, és tudok vele izét iránymódosítani. Fentebb menni, ameddig van löketem. Hát ez kurva jó. Még mindig az égben vagy? Én most speciál még repülök, aha. De ez már a másik. Hello? Hát ez... ez nagyon király ez a cucc. Ez nagyon menő. Hát ilyen nekem is kell. Ezt meg fogjuk venni, gyerekek. És mit tudok? Jó, és ezen van gépfegyver. És lehet akkor ezek szerint rakétát is tenni rá. Az lenne még menő, hogyha menet közben töltődne a izé. Hülye vagy? Ha nem is nitrózok, csak megyek gyorsan. Felhúzom a motort, hoppá, ez nem volt elég gyors. Felhúzom a motort, akkor is felszáll. Ez nagyon komoly. Próbálhatjuk. Ja, várjál. Ups. Nyomok egy izét, egy nitrót, azt repülök. Mint a madár. Tényleg. Mint a sas madár. És jövök vissza a bunkerhez. Egy oszlop volt, azt is megtaláltam. Jézusom! Jaj! Jó, kikerültem. Ez nagyon menő. Ez nagyon tetszik. Hát ilyet veszünk, gyerekek. Ott. Ez kurva jó, gyerekek. Olyan, mint a terrorbört. Hát körülbelül, gyerekek. Lehet vele siklani. Spamelem az izét, az ötöst. Laci, te amúgy direkt nem az utam néz. Szóval alkalmazkodok igazából. Alkalmazkodok. Ups! Milyen magasra lehet ezzel vajon fel? Fel kéne vinni a izének a tetejére. Mészbank? Mészbank tetejére, és onnan szállni egyet. Meddig lehet elrepülni? Lehívhatok egy cuccit. Nem tudom, ki adta oda, Bence adta oda talán? Én ezt Commander inkább szerintem. Commander? Én ezt felvinném a Chiliardra, ha nem gond. Jaj! Basszus, meghaltam. De tudom, a bokorban van a motor, úgyhogy eltettem. Nem emlékszem, lehet, hogy nem olyan volt. Kéne megint a motor, nem tudom melyik bokorba tettem, de eltettem jó helyre. Sötét van és nem látom, hogy hol van. Bence X, vagy... Na mindegy. Majd beérül ki. Én meg megyek a rakétás. Nem emlékszem, hogy hova sikerült beszállom. Valóban. Lehívok egy kargolót a... városba. Jó, ez... Moncsiról leszállok vele, hogyha a srác odaadja. Vagy... Ja, viheted. Csiliádra. Ó, szuper, szuper. Ó, szuper, köszönöm szépen. Bejegyettem a bokorba, azt nem tudtam, hogy vagy. Ne azt, ne azt, ezt engedd el. Ezt. Ezt, szállj fel rá. De nem tudok felszállni. Erre fel tudok? Bencére fel tudok. A tiédre nem tudtam, ne haragudj. Mert térkép, azt mondja akkor erre. Gyertek, megyünk fel a moncsira. Felrepülök. Hát, gyerekek, nem szaragul, itt gurgázunk, tehát hogy azért itt így érzitek. Gyertek mindannyian, ne lövöldözétek egymást. Szerzek egy helikopter. Oksa. Én meg a kocsi is rakétással megyek. Én meg csak repülök. Volt ikka? Az is jó cucc. Azt majd én ott lekérem. Hellóka. Hát ez, a gyerekek, ez eszmehet. Ez nagyon király, hogy vannak rajta ilyen kis szárnyak. Melyik oldalról jöttek? A klasszikus. Szerintem pont a másik oldal.
Jézus, atya, úristen. Hát ez így nagyon király. Mennybe kerül ez a motor? 3 millió? Szerintem a legrosszabb esetben a film. Ja, szerintem meg fogom csinálni majd a küldit, és utána fogom megvenni, azért 3 millió az 3 millió. Küldi után 2,6, küldi nélkül 3,5. Akkor 2,6-ért fogom megvenni. Ennyire azért én sem vagyok gazdag. Hát azért ezzel, és az a jó a Voltikkal szemben, ugye, hogy ezt tudod irányítani a levegőt. Igen, meg ez mégiscsak egy motor. Azt mondtam, hogy tudod irányítani a levegőt? Igen. Tudod irányítani a levegőben. Nagyon koncentrálok. Nagyon koncizok. Hup. Jó, ennyi. Ide letesszük ide szépen. Hopp. Hopp. Most mi van? Húha! Húha, azért ez így már meredekebb történet. Azt nem tudom, hogy hol van amúgy a tetej a csőjármennek. Nem azon az oldalon, a másik folyó oldalán. Basszus! Ja? Ezt nem tudod átugatni? De igazság szerintem simán elrepülök odáig. A gyerekek, eltévesztettem, egy hegyen odébb, tehát hogy így... Nem jártam messze szerintem az igazságtól, de elrepülgetünk. Kicsit így... Azért verkel a karakterem, mert így spamelem az ötöst. Ötöst? Mert akkor húzom fel, tudod, a motort, amúgy meg húzza le az órát. Ja, numpad ötös. Igen, numpad ötös, és így... Így egyenesebben repülök. Tovább kitart. Ha én spamelem az ötöst, akkor ez történik. Laci, ne elmentem. Na, ne! Ne. Nekem az az ötösen. Ez fantasztikus, ezt még ma tudni akartam. Köszönjük! De üzéről mentek amúgy, vagy jól mentek a... Én most itt vagyok az úton már. Ez is ritka, hogy úton megyek fel. Én most esek vissza. Ups! Én most hívom le. Micsodát? Volt itt. Ja. És ami egyenes útól... A Voltikkal nem olyan egyszerű, hogy ide feljönni. Ezzel sokkal jobb. Hát, hogyha nyomod, én szerint, akkor tényleg van. Jó, jó, mindegy. Tehát ennyire akkor X80-nal is feljöhetsz. Tehát, hogy tök mindegy, ahhoz nem kell. Jó, de a legvégén, ha csak használom ezt a turbo. Ja, tényleg, mondjuk az is igaz, majd zuhanásnál. Hát ez nagyon király. És így nézem, hogy tebdesel, gravitáció bekaphatja. Ennyi, hülye vagy, hát a 360-at nyomok itt neked. Röptében. Jézusom! Azt hiszem, hogy elkavarodtam valahol a levegőben. Figyeljetek, én felértem. Mi is mindjárt szerintem. Ups. Azért még a korláton átestem, és bevertem a kezemet a popfilterbe, nem baj. Munkahelyiból esett. Hopp testemet, hát simán. Na, szállj fel. Na, a srác, hogy nem veszi vissza a motorját. Picit tudunk vele krúzolni. Ups! Gyerekek! Tök szarít menni a hegyen föl. Kipillantást nyerhettek a bocsira felülről, repülve. Egy motorról. Júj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 
Jézusom! Azt a mindenségit! Azért az pont meglett. Így lett kiszámolva a bűvösség, így lett kiszámolva. Ugye igen, ez ilyen fuck off gravity köbő. Ez a történet. Jaj, hogy 500 elment valamire. Amúgy viszonylag sokat elvisznek a munkások, tehát ilyen most is 1003 mínusz. Nekem is állandóan. Most elvett még 300-at gyerekek, hát mindjárt nem lesz pénzünk. Hát estem a túloldalra. 612 000 van most pénz, ami nálam van. Megvetted az új páncért? Hát meg tudnám venni, hogyha nagyon akarnám. Igazság szerint mindent meg tudnék venni, hogyha nagyon akarnám, mert van pénzem, csak nem a... Mindegy, nem a bankban. Befektetés, gyerekek, befektetés. A GTA-ba befektetni kell. Röpke, nem is tudom hány millió van. Az más kérdés. A titok! Ilyen
nem tudom, eláruljunk a srácoknak ilyen nagy titkokat, hogy hogy lehet a GTA-ba sok pénzt tartalékolni? Nem szabad. Nem szabad már rockstarosok akkor. Helyeztezni kell sokat. Helyeztezni kell sokat, igen, el kell tenni a pénzt. Amikor dupla, dupla pénzért. Na mi van? Felértek még? Andris, itt jön. Hú, elég köhnezem. Nagyon nehéz ezzel a rakétával följön. Na jó, de legalább kinappalodott már végre. Komolyan elmész? Mindjárt visszajövök. Andris, én vissza tudom fordulni. Mi? Út közben? Persze. Nézd, most onnan mentem el és oda megyek vissza. Jaj! Jaj! Hellóka! Én nem tudok felmenni. Mi más segler? Nem áll, Laci. Az alján vagyok. Na jó, Andris. Gyere fel az úton akkor. Azon próbáltam, de annyira szar. Az már túl egyszerű az utat használni, ugye Laci? Most próbáltam utat használni, az ezért az út a nuboknak van. Na, hogy merre? Mi merre fogunk leesni? Hát a izéről menjünk, a rámpáról, nem az az egyenlő. Jó. Andris, te mész előre, jó? Hogy lássalak majd. Jó. Laci? Hát Laci is felér mindjárt. Azt meglátjuk, hogy mennyire enged az út. Ez hihetetlen. Milyen géped van? Ott van a leírásos kacok. Még a kedvenc játékot. Sok olyan van, amivel szeretek játszani, inkább mondjuk úgy. Törd már össze azt a izét, az mindig úgy irítál. Kicsit viszont már füstöl a izé a sugárhajtóművem. Na mindegy, Andris, menj egyet. Aha. Menj csak. Meg a Lacit? Nem. Nem megyek fel úgyse. Menj, Andris, ezt megnézem, hogy lezuhansz a francba. Menjünk gyorsan Andris után. Gyorsan kapsz el. Ja, mert én elrepülök a világ végére is tovább. Na jó, azt hiszem ez egy gyönyörű napfelkeltés utazás lesz. Meddig tudunk olyan elrepülni? Gyerünk, Twerk! Na, Andris, gyere! Gyere majd, kövess! Hova, mi az úticél? Menjünk el a militarira, el akarok repülni. Mit szólsz hozzá? Lopjunk el egy jetet. A poén kedvéért. Szerintem simán elrepülök addig amúgy. Szerintem is. Nagyon magasan vagyok. Nézd meg, most lemond 9400-at. A bunker staffér. Jézusom. Olyan többet esznek ezek, mint én. Többet esznek? Jézusom. SimCity 3 mikor? Ja, a harmadik rész. Nem de tudom. Valószínűleg most hétvége, utáni hétvégén. Tehát jövő hét, péntek vagy szombaton. Most hétvégén nem leszek itthon. Hú, ez necces lesz, Andris. Lehet nem megyek el addig. Látod, hogy hol vagyok? Nem. Az mókás. Majd mindjárt itt vagyok bent a military base-en. Én meg úton vagyok az autópályán. De berepülök simán. Tehát azért elrepültem a hegyről idáig. Tényleg ez repülő objektumnak számít amúgy? Miről beszélsz? Hát lelő a légvédelem, hogyha berepülök fölé. Ó, köröznek. Viszont most kaptam de pénzt. Az a komoly, hogy tudok lőni. Nem tudom, a jobb klikken kívül mivel tudok még lőni. Én is megérkeztem közben a militárira. Én már itt repkedek fölötte. Honnan érkezzek? Ahonnan akarsz? Eltaláltak lentről! Jézusom! Hát gépfegyverrel. Na gyerekek, megérkeztünk ide is. De még tovább is el tudtam volna menni. Hú, nekem menni necces. Necces? Bent vagyok. Mit csinálsz, Andris? Azért ez így nagyon mókás. Ups. Ez a motor, ez nagyon király. Ez undorító. Hello. Ups. Kell, csak bekapcsolom, utána vissza, és visszaesik magától. Igazság szerint nem is kell, mert így sokkal jobb.
Hallok, úgy te jet, itt egy jet! Jézusom, ez fel akar szállni. Jaj! Azt a 360-at figyeltétek? Ez fel akar szállni, Adris! Na, adjuk neki! Hol? Itt, levadászom. Ne! Ne! Kiszállt. Basszus, meghaltam. Bemaradt a motor. Kihozzam. Jó, itt vagyok bent, itt vagyok bent. Ja, mert hozzátok spannolok, ja. Azt meg ott fordítunk. Vannak egy lövék, ahol voltak. Minden lepett. Hol volt a tank? Ahol te vagy. Az frankó lesz. Jaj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 
volt. Valószínűleg. Na mindegy, keressünk egy izét. Megpróbálta beugratni Mobile Operations Centerről. Ez komoly. De nem sokan múlt, nagyon kevesen múlt. Vannak még elvetemült emberek. Várj, kipróbálom az új izét. Jobb hangja van vajon? Kicsit más. Maradj már csődbe! Mit üvöltöz? Jézusom! Szerintem civil vagy. Menj már innen. Kivették a gumimat. Az kellemetlen, Andris, húzz el újat! Basszus! Jézusom, használd az új fegyókat. Azokat használom amúgy, az AK is nálam van, meg minden szutyok. De kifogyott belőle a lőszerem. Nekem is. Úgyis én viszont elviszem a kocsidat. Hűha! Szerzek. Nem tudok repülőt irányítani. De tényleg, Andris nem tud olyat. Hát ez kellemetlen. Még megöltek. Újra dobott ki egy helikopternál. Ja, Andris, eltűnt a kocsid, nem baj, pont jókor. Elvitt a célig. Ez a lényeg. Ne! Ne! Hello! Szia! Ne! Légy színe, lőj meg! Nem akarom! Nem akarom! Légy színe! Ne! Jön a tank, csak néz veled szembe. Hello! Meglőtt. Itt egy repülő. Na, baj, így is be tudok menni. Azt mondja... Lowest Parachute Challenge. Az nagyon barátságos. Hol van még itt jet? Ott vannak középen. De mire onnan kiparkolok, vele hát a buszt. Ja, Jézusom, mi ez a dobó? Tényleg van amúgy izém. Kézzétek, srácok, én nem vettem is, hogy van a GTA-ban, de van benne már hidroplán. Szóval tudok, vagyis vettem egy hidroplánt is. Én is. Nem drága, tehát ilyen filérekért hozzánk vágja a játék, és tök jó. Fél millió. Nincs annyi szerintem, 300-400. Elcsörták a kamionom. Ilyen ott a kamion. Itt álltak mellettem a kamionjával. De ott a tank! És na jó, Andris, gyere! Gyere ki! Lehívok egy BTR-t. És azzal megyünk be? És azzal tankjára bemegyünk, aha. Én kijöttem. És hol van valakinek a kamionja? Engem tök messzi... Szíretett le. Aha. Ó, gyere már, látom, jössz. Repülővel jössz. Nem tudom, ez kicsoda. Meghal! Meghalt! Ne haragudj, ezt nem hagyhattam ki. Vigyázzál már, rendőr bácsi! Itt vagyok, szedj föl. Hoppá, letörtük a rendőrnek a grabancát. Várj, kell a kocsi, vagy mi az a BTR? BTR? Mindig BTR-t. APC, hogy tököm tudja, már belekötöttetek, tudom, srácok. Majd maradj már csöndet, simán el tudod hozni. Kérlek, most köröznek? Engem most nem. Engem sem. De bemegyünk, úgyis körözni fognak. Jó, csak felszállok. Hol ez buli? APC. Még valakit még így is köröznek. Küzd ezeket a kamerásokat szerint. Gyere csak, Andris. Szállj be ide mellé. Hova? Melyikben? Ide szállj be gyorsan. Bazeg, ez szétlő a parasztja, nézd meg.
Jézusom, itt van a B-tér. Én vezetek, te pedig mész lőni, jó? Én is beszállok. Gyere, gyere, gyere. A tankokat szét kell szednünk bent. De ne hátra ülj, mert akkor nem tudsz lőni. De hova üljek? Jobb előre, előre kell. Előre. Laci, hol vagy? Itt vagyok melletted. Akkor tesztelsz előre. Nem, én akarok, én még sosem lőttem. Most már gyorsan valaki üljön előre, gyerekek? Veszálltam előre. Fáj be, Andris? Megoltál? Meg. Jó, még menjhet, ahol várja, Andris itt vagy, gyere gyorsan, szállj be, szállj be, szállj be, elütöttem neked a fát is! Szegény fa! Nem baj, majd eszünk követ. Különös. Az más kérdés, hogy be fogunk tudni ugratni. Biztosan. Igen? Hát, biztosan nem. Másik oldalról. Első emelkedt utatom. Akkor kerülünk egyet. Amúgy szerintem ez a másik oldalról se fog bemenni, mert nem azért a box hülyérér. Ajtó, nem megyünk. Melyik ajtón szeretnél bemutatni? Ki? Andrisnak kinyitják, Andris, Andrisnak nincsen. Ez miért nem mondtad, hogy ilyen kapcsolatai vannak? Andrisnak simán kinyitják az ajtót, gyerekek. Ilyenből el is van problémát. A kis sunyi nem menekül mi. Itt, itt, itt szerintem be tudom mutatni. Aha. Ezt nem lövik szét szerinted a tankok? Hát figyelj, nem tudom. Nem elsőre. Nem, nem, ki kell próbálni, egybeegyezünk majd a tankokkal. Egy tankot szét tudunk ezzel lőni. Szerintem simán. 6-7 lövés. Majd taktikusan megyünk, tudod. Beforgatom, meg hogy lepattanjon, meg ilyenek. Sokat fotóztam. Lacival sokat toltuk együtt. De tényleg együtt, jó. Együtt nem? Micsoda? Egy klánban, de nem együtt. Hát most utoljára játszottunk egy csomót együtt is. Ja, de mostanában volt nem régen. Hát lényegtelen. Hello! Megjöttük! Na gyerünk, keressünk tankokat. Itt van egy! Adja neki! Adja neki! Körbe táncolom! Gyerünk, ott a mögötte lévőt! És meg is haltunk, ennyi volt. Ez jó volt. Ennyi volt? Hát én azt hittem, hogy ez izgalmas. Ez nem volt fair, mert nem egyedül volt. Igen, úgy véled. Igen, nem volt, különben megyek volna a is. Persze. Meg a fát lőttem meg a szót. Pedig már mentünk volna a popsiába, hogy hátulról bepenetráljuk. Na mit hozzak? Melyik csodás járgányt? Akkor is kihozok gyorsan egy jetet magamnak. Aztán szerintem, hogy elmegyek, hozok még szaplit. Kíváncsi vagyok, hogy miért neked ad még be. Jó. Vannak érdekesek. Ezekkel nem fogok tudni beugratni, itt viszont ezt lejük, nem? Ezt? Ja, minden 1 perc 4. Hát akkor gyerekek, most várakozunk. Van valami kocsitok, amivel be tudunk ugratni? De... Be tudjuk hívni a Mobile Center? Persze, hogy le tudjuk. Itt is van. Valahol. Andris! Hallod? Te szégyelletelen! Ez végig a miénk? Ez a mi Mobile Centerünk volt végig. Mi az, hogy a miénk? Ez itt. Ez nem a miénk. De igen. Én lehívtam az enyémet, de az nem ez. De mögötte van? Az enyém itt van az úton mögöttünk, aha, gyere. Valahol, ott messze, távolban. Látom. Most odáig el fogunk szaladni, nem állt egy kis edzés. Klasztank, hát gyerekek, klasztank, klasszat robban is. Tankvies. APC? Nem túl effektív. Nem tudom ki vagy. Mi a fasz volt meg engem? Jézusom! Azért ez... Körözésem se volt. Ezt érdekesen éltem túl. 34 láb magasan a srác kiugrott. Hol a cuccom? Itt. Ja? Én akarok vezetni, jó, köszi? Jó. Beülök a lövöldébe. Jó, oké, meg Andris, te is ülj be. Megpróbálunk beugratni. Csak az fel kell gyorsítani. Ugyanott a valatta, akkor az simán meg. Ott menjünk, jó? Így beadok, amit beugrattam. Andris, te bennülsz, ugye? Igen. Jó, ez itt nem lesz jó, mert nem lesz jó. Hű, mozgom. Micsoda? Nem csak remeg az ülésem. Remeg az ülésed? Ilyen vibrációs kapa. Persze. Segmaszírozós. De vételen lőszerben? Aha. De tőled nem lehet hozzá. Ja. Tényleg?
Ne, hogy mondta a CIA hülyeségeket? Nem, nem hiszem el. Szerintem. Ezt hagyom. Jó, az lesz itt a baj, hogy a másik egy kell nekünk. Júj! Te láttak az utas igen, külkébe. Tehát, hogy így vannak bajok néha. Te most a előső kamerát nézed? Igen. Aha, és beláttak ide. Egyes részlete. Nem bajom is. Hát persze, hogy belát, basszus, hát ilyen talajnál bárki belátna. Na figyeljetek, megyünk, kapaszkodjatok. Jó. Hátra felézek, ugye nem érzek be olyan sokat. Jó van. Ups! Jézus! Meg lett, persze. Ott egy tank előttünk, balra! Jézusom! Kaptunk is egyet, jobbra! Nem tudok rá célozni. Nagyon lassú. Gyerünk! Menj már gyorsabban! Éristen! Jó, ez benne. Látom a tartokat. Megélőtt. Mögöttünk vannak a tankok. Úgy nekem gyors, hogy te fogsz először felrobbanni. Mi meg itt fogunk állni. Az lehetséges. Az erősen lehetséges. Not pánik, aki akar az jöjj, de azt írjó ki. Amit a tankoknak mondtam, nyilvánvalóan. Most védjetek, meg ezt eltulajdonítom. Találkozunk majd a centerben. Jussatok! Centerben? A bunkerban. Találkozunk a bunkerban, gyerekek. Csajtunk ki annak. Innen? Igen. Gyerekek! Most kell adni autókat. Igen. Gyerekek! Összefosta magát az OBS. Ups! F5, csak beírom a chatre, nem akadtunk meg. Beírtam, mert megállt az OBS, gyerekek. Ő úgy gondolta, hogy most nem működik tovább. Mondd is, hol futkározol? Nem tudom. Itt hagyom neked a Mobile Center esetleg, vagy... Nem, te elvihetem, hogy is megvan. Menjünk szuprizni. Kíváncsi vagyok, milyen külítad. Én beszállok, mint a lézerről. Gyertek lézerrel, lesz jó cucc. Mondd is, van-e, hol? Nem vagyok sem. Ups! Juhuj! Azért ezt így élveztem. De tényleg, gyerekek, nincsen el élvezetesebb, mint fejjel lefelé repülni. Igen, loptam egyet, de már fel is robbantottam. Itt egy helikopter. Jó, hogy van ez a küldi. Így legalább van helikopter. A helikopterek nem fognak felrobbanni, hogyha vége van ennek az eventnek? De, 30 másodperc. Hú, basszus kulcs. Nem baj, ezzel még gyorsan elrepülök legalább az útig. Ú, vagy lopok még egy jetet. Akkor lopok neked még egyet. Mi, olyan közel vagy? Ha, ide tett vissza. Ups. Jézusom, ez mindjárt robban. Gyerünk. Az lesz, elkezdek felszállni, és ez itt felra fog robbanni mellettem. Jó, megoldottuk a problémát. Bocs. Hellóka! További jó szórakozást. Na, akkor találkozunk a bunkerban, skacok, jó? Oké. Remélem élvezni fogjátok, mert én nagyon. Fordítsátok meg a monitort! Mikről beszélsz? Nem, semmiről. Megfordult a fejem, hogy átmegyek alattad, aztán úgy döntöttem, hogy mégsem. Jórányba megyek? Nem vagyok benne biztos. Jósa, hogy jövök ki az életére? Jósa, megnézel, nem? Mert tudom, merre kell menni? Erre. Ott ér, ki rúlva? Így, erre. Nem, bejöttem. Így jó is lesz. Na, jól van. Róka, bum! Ops, az helikopter az ott, bum! Nem tart, egy elment. Basz, szavarú vagyok!
Ki szeretne egy instant hányingert? Jézusom! Köszönöm szépen, Ben! Figyelj, megnézem. Nem hangos most, úgyhogy lábasztatok. Hol van a... Ja, itt van, itt jó, itt is lesz. Várja, megpróbálom letenni a gépet fejjel lefelé. És mit szerzel? Várja. Figyelj, nekem kerékkel se sikerült, úgyhogy sok szerencsét. Letettem! Az más kérdés, hogy meghaltam. És nem is a környékén a bázisnak, mi? De itt vagyok már a reptéren. Hát egy kicsit kell szaladni, na. Egy icipicikét. Az max olyan 20 méter, te a másik oldalt vagy. Jézusom, várjál, azt mondja, hogy szekrószerv. Abilities. No abilities, én megteltem. Bent várok rád. Jó, akkor elrontottam. Én is kipróbálom ezt a izét. Valóban. Nem jönnek, jön hogy lehet felszállni? Jön értem egy helikopter és most meg fogom várni. A motorra hogy lehet felszállni? Jó, ott van. Fuss! Derékkatoda, fuss! Szóval igen, hogy lehet felszállni? Azt csak a jó Isten tudja, Andriskoma. Felszállni? Én a motorra. Amelyiket Stark vezette. Menj egy harmadik ilyen, nem kell skacukalni. Megyünk izélni. Majdnem tele van a szuprid amúgy. Ellenben az enyém. Csináljuk a tiéd, de egyet csináljunk meg nekem, és akkor utána... Megyünk a térdre. Ó, szegény, hát meghalt. Nézd már, kiesett. De kár érte. Ú, leszállunk a helikopterre, mint egy repülővel. Az lesz a király. Sőt, hogy ilyen jó köd van, még annyit se látok. Tényleg a helikopterre vajon bele tudok? Le tudok menni a izébe? Ez tök vicces lenne. Ha sikerül neked... Ez nem jött össze, ez a motorozás. Csak így beleszállok a körbe. Nem, azt írja, hogy nem tudok ezzel a járművel bemenni. Ups. Sajtos pufi, ne haragudj! Sajtos puffancs. De nem is kell nekem járni ahhoz, hogy bemenjek. Be tudok csak sétálni is, nem? Persze. Jézusom, futó homok van itt, gyerekek. Sose érünk be. Gyerekek! Autó csak a duboknak kell, stílusosan besétálunk a gödörbe. Hozok viszont egy pohár indivalót nekem. Hát... Mondjuk kinek másnak. Mindjárt jövök. Jó, hozok egy pohár vizet, csak azok már... Szomjas vagyok. Mindjárt jövök. Ti is kértek? Igen. Jó, ennyire ne lelkesen. E-mailbe küldjed, légy szíves. Én faxon kérem. Én itt el vagyok lent. Autókázgatsz? Aha. Előtögettem Starkot. Meg körbeállom autókkal. Senki ne ijedjenek, itt vagyok. Borzalmas. Akarom adni a félketek volt. Jézusom. Én pedig már nagyon aggódtam. Most kajak engem... engem ütöttetek el folyamatosan? Csak én. Ja. Andris ártatlan. Andris, adjuk már. A fede az ugzáját. Nincs itt a kocsi? Nincs itt a kamionom? Hol van? Gondolom az utcán. Versenyezzünk. Én már ott lennék amúgy, hogyha elmondtátok volna, hogyan kell a motoros... Ezért sugárhajtásra cuccot irányítani. Nem voltam még rajta, úgyhogy fogalmam nincs. Az X-et meg kell nyomni, hogy kinyissa a szárnyait. Ja, akkor azért nem működött. Jó, hogy mondtad, köszönöm. De ki írja amúgy, csak ugye el kéne olvasni Andris meg szegényke. Ja, tudjuk, hogy az érettségi megbukott, úgyhogy... Nem igaz, nem kell elhírni, ne izguljatok. Kettes lett neki. Nem, jobb lett azért annál nyilvánvalóan. És nézd meg előtt!
A parasztja? Közlegény, azonnal jön ide, lábhoz. Na nézzük meg. Nyomad ki. nem tudom, miért nem indulna el neked a GTA. Sajnos még nem vagyok a Rockstar csapatának, a supportjának a tagja. Ha az lenne, se tudnám. De ha az lennék, se tudnám így láthatatlanban. Jó, ezt kifejlesztjük, persze, rengeteg pénzünk van. Ennyi. Ez az, tudjátok mi a következő? Ja. A gránátvető, a... Mondd már mire. Elmenjünk egy supplier, és utána ki fogjuk tudni fejleszteni. Na, steel supply, mehetünk, és akkor azt megcsináljuk, és akkor utána neked is csináltunk supplyt. És gyorsan megnézem már kaptam egy donétet közben. Donét kacsa. Donét kacsa, annyi. Azt a mindegy, kilépek és meghalok, gyerekek. Én is. Az úgy nice. Mert ez semmi probléma igazság szerint. Bence, megfaltál. Keresd magad egy sarkot, szarjál oda. hívjak egy BTR-t, hogy egyszerű legyen? Vagy BTR? Mindig BTR-t fogok mondani. Aha, úgyis hát kell mennünk a vízon. Oksa, és akkor most vezethetnél te, Laci, és lőhetnék én, mit szólsz hozzá? Én már itt vagyok. Mi az, hogy te már ott vagy? De nem, én ugye a pálya másik végén voltam, ezért nekem pont ide. Sörre való, ó, köszönöm szépen! Már tegnap megittam. Ups, nem ezt akartam megjutni. Azt mondja, de várj, ez nekem fel van robbantva az a szutyok. Ja, gyerekek, mi lesz itten? Hello, this is Morse Mutual Insurance. Jó, ez meg lesz, és most, hogyha ezt a városba fogja nekem betenni, akkor tökön szúrom magam. Először oda fogja. Nem látom az ikont térképen. Aztán a requesteled nem lesz baj. Micsoda? Requesteled nem lesz baj. Jó, itt van. Jön. Jó, de itt igényes. Micsoda? Elindulni. Egy májjunk. Jézusom. Na mehetünk is, gyere. Te vezetsz. Mit csinálsz? Mi történik? Na, mindegy. Megyük! Na, itt ilyen célkereszten van? Ez tök jó. Tudjátok, ha megérkeztek. Jó van. Látni fogod, elég betűnek vagyunk. Ha csak nem altaboztál le. Tényleg altaboztam. Menjünk balra. Melyik balra? Ja, csak mondom, hogy merre menjünk. De látom. Ő minket üldöznek a rendőrök? Már nem. Akkor jó. Felhívtam Lestert. Átmehetnénk a vízen, az úgy tök fán. Jó. Vagy ne? Menjünk. Igazság szerint, mert mindjárt megnézem. Ugyan van, hogy messze van. Én mondtam. Jézusom! Ja, odaig, Andris, megvársz minket? Én itt várok rátok. Jó van. Ez lassú. Inkább ne. Majd nem megyek. Jó, ide. menjünk inkább úton, mert ez így. Mi lesz, mi lősz? Az az egy kerekeztem. Hány megabájtos neked van? Halott, ha én azt tudnám, fogalmas. Amúgy... Azt hiszem 15-ösünk van? Fel is, le is. Ez a lényeg. Ez amúgy nem olyan rossz. Hát, elmegy kategória. Hát, most le, hát a torrenten megveszek egy filmet, ami nem HD. Azt tudja. Akkor, vagy enkoron, akkor ez nem van egy 10 perc alatt. Jó, de most érted, hogy Steam-en egy update úgyis csak 5 megállal jön, mert le van korlátozva a szóra. 15-tel jön azért. Hát, jó helyeken. Hogyha a Steam-en vásárolsz, kapsz róla egy bizonylatot, amit ki tudsz nyomtatni tulajdonképpen. E-mailbe. 250 kilobit per szeket, az úgy eléggé karcsú nagyon. Tesztek, Mati. E-mailben is. Meg ott is egyből. Hány játékod van Steam-en? Szerintem kb. 100-200, nem tudom. Sok, több mint amennyit. Ebből hány Humble Bundle-os? Ebből hány Humble Bundle-os, igen, tehát hogy ilyen lényegtelen gagyúszutyok.
Most van egy nagyon jó játék, amit a srácok ki fogunk próbálni, eszméletlen. Amit linkelgettetek? Hát az muszáj lesz. Az a lényeg a játéknak, hogy egy kőgolyóval kell harcolni PvP, és a másik pedig egy pályán építi nekünk a barikádokat. De ilyen nagyon fucked up az egész, ha meglátjátok. Vicces, ilyen troll játék. Közben amúgy száplizunk. Kleg, srácok, ha van valami kérdés az update-tel kapcsolatban, akkor azt dobjátok be chatbe, aztán... Úgy se tudjuk rá választ, hogy ha tudjuk rá választ, elmondjuk. Ha nem, akkor meg... Se. Akkor meg elgondolkozunk rajta erősen. Megvakarom a szakállamat, mert most már borotválkozni kéne. És akkor utána megmondom, hogy nem tudom. Nem mondod. Ez jó, ez tetszett. Ez nagyon jó volt. Azt hiszem, örültem volna, hogyha legalább beragadunk. Arra mennyi, Lacikám. Arra! De nem arra, mert nem arra megyek, mert kanyarodok. Nem tudod irányítani. A Rock of Age nevű játék. Az. De a kettő? A kettő. Nem az egy. Passziánsz. Ezt már kétszer kivittem. Hardon. Mennyibe kerül a GTA? Nem tudom, most 10-es köbö? Nincs már annyi szerintem. G2-en kell megnézni. Na mi lesz itt? Egy Taki és egy Andris azon kívül. Andris, megjöttünk. Háromra. De felvehetnéd. Oda menj le balra. Előbb felvesszük Andrist. Lopjuk el a száplika. Iha. Nice. De várjatok, várj, ez egy kocsi. Állj meg. Nem. Jó, nem, az nem kocsi. Oké, menjél csak. Lövetted a parasztokat. Hello, menj egy kicsit hátrébb, nem látok rá. Menj már odébb. Splash damage megöli ő. Micsoda? Splash damage megöli ő. Én nem tudom, de a ládát nem tudom szétlőni. Nem tudom, nem próbálnám ki. Szerintem egyet leég az egész erdő, Lacikám. De kell neked erdő. Menj, vedd fel. De nem kell, a kocsival is fel tudjuk venni. Hát én odáig nem lehet. Ezek hogy üvöltözik, ahogy ég a csávó? Ups, ezt mi kaptuk? Az oldalsó ágyban ez valami rohadt szar. Hát de legalább van Andris, és nem unatkozol. Igen, erre jó, de... Jó, ezt itt jobbra vedd fel. Ott. Csak olyan nehéz. Jó, és most? Nem, Taki nem, azt nem neked kell. Takit akarnám előtt. Jó, ezt felvettük, oké, és van még egy ott hátrébb. Jézusom, gyerekek, ég az erdő. Ég a ház is, nem is egy ház, hanem szád is, tűz. Jézus, atya úristen. Ez hol van? Bent a konténerbe? Jó, beugrok érte, várjál. Hogyha már az én szaplim. Ó, nálam már azt írja, hogy van. Akkor Andris, ezt neked kell. Gyorsan én visszaugrok. Andris, ugorj le, és akkor hozd el. Andris meg is van. Akkor Andrist is kénytelenek vagyunk elvinni, mert van nála valami. Basszus. Mik vannak az update-ban? Na hát erre most már itt egészben nem fogok válaszolni. Igazság szerint bunker tulajdonképpen. A bunkerhez tartozik egy ilyen mobil bunker, vagy mobil központ, ami itt tulajdonképpen egy hatalmas kamion. Akkor lehet kifejleszteni a fegyverekre kiegészítőket, vannak új katonai járművek, amikre lehet többféle fegyverzetet kifejleszteni és megvenni. Nem is tudom, mi van még. Most, hogyha így nagyon tömören gondolkodok. Hát azért ez egy eléggé tartalmas katonai update, mondhatni így. Konkrétan... És még jönni fognak autók. És még jönnek majd autók hetente? Gondolom, mindenki. Hát kapásból itt ezek. Ezt a Juggernautos ruhát bármikor már is tudnám. Ezt majd legközelebb kipróbáljuk. Nevetséges az az egy ruha. 500 000. 500 ezer egy ruha. Hát figyelj, drága. Mint haranybúl lenne. Mit tud most? Tudok benne lassan járni? Fantasztikus. Mégisek, ha szerint, hogyha nagyon szeretnék a srácok, akkor gyorsan megoldok valamit, és akkor veszünk egy Juggernaut ruhát is. Kíváncsi vagyok. Bár mondjuk szerintem azzal lassan tudsz benne menni, és akkor van alad egy minigun, azt hello. Igen, ennyi. Nem tudom, mi van még olyan, amit érdemes lenne kipróbálni.
Hát még a buggy esetleg. Tehát az meg egy buggy egy gépfegyverrel. Ez annyira nem nagy cucc. Ez megvan, ez is megvan, ez is. Ezek már benn voltak rég. Ja, ez a Marshall. Én nem is van, mert az több király. Az nem drága. Andris? Unokkozik szegény. Nagyon is vége. Vegyél egy. Micsoda? Új, valakit bedaráltál a kerék alá? Ja. Mondjál, hogy lőni nem tudok. De még elfordulni se tudok, szóval én így az oldalt nézem. Tehát még előre se tudok nézni. Lelökséges. Lőhetsz hátra, ott vannak a ellenségek. Nem tudok hátra fordulni, szóval. Nem neked mondtam. Eltaláltam, meghalt. Láttam. Kilom a táblát! Nézd meg, és átmegy a táblám. Na, végre eltaláltam. Az is ellenség! Ja nem, bocsánat uram, elnézést, tovább jó szórakozást. Az viszont ellenség. Hol? Mögöttünk is van egy, volt. Nem, az még mindig jön. Milyen fire rate-ünk van, amúgy? Kb. 2-3 szekes reload time-ja van. A vonat! Vonat! Átférsz előtte? Jézusom! Az milyen autó volt a sárodon? Nem tudom. Nem volt esélyem megnézni, tudod? Jó, mert olyan hirtelen volt. Átmentünk egy vonat előtt. Ne szórakozzál már. Animáció. Animáció az Instagram. Nice. De ez amúgy tök jól néz ki ez az animáció. Ez nagyon. Szerintem ez az egyik legjobb animáció, amit csináltak, illetve amikor ugye felmész a garázsba. A garázsba, ugye az emeletesbe, az nagyon királyul néz ki. Vegyél ruhát, vegyünk egy ruhát. Hozzá kell adni egy kocsit. Nem töltött be. Nem is garázs. Több testem. Én levettem az egyérnyőt. Mi a fasz? Vered Stark mi van? Visszaszállogattam. Én visszaszállogattam hangba inkább, jó van? Gyere! Hát, hogy is mondjam? Ki tudok ölni a föld? Én is! Andris, fordulj vissza! Mi a fuck? Én úgy csöbélek meg, hogy társak vagyok. Nekem nem sírja a tanált. Ez interesting! De hallom, hogy lövöd. Most éppen lövök egy autót, azt csak látni fogod. Ez nem egy autó, hogy APC-el. Miért van két APC-ri? Te miről beszélsz, Lacikám? Én ugrok egyet, mit szólsz? Én nem, én itt el vagyok. Inkább mód be van kapcsolva, úgy látszik. Én nem most tudom. Elkezdett esni pang. Mert kiszálltam és elrepültem a picsába. Veszeljen már magadtól. Na, kint voltam. Az lesz fantasztikus! Én repülök a textúra alatt. Egy idő után kidob az útra, hogy zuhansz lefelé. Az jó, akkor megvárjuk. És mikor jön el az az idő? Mert nekem én két másodperc volt. Az nem jó. Nem tudom, nekem azért több, de... Én semmit nem látok az ég egyet a világon, gyerekek. Ez mókás. Embetű meg tud nyílni? Meg tud nyílni embetű? Nem tud embetű megnyílni. A térképet azt látom, hogyha ez számít. Boldog vagyok. Mondom, hogy öljetek meg. Ó, de kaptam egy kis XP-t, azt nem tudom, hogy miért, de kaptam. Valaki küldj Harry Mookert. Na, akkor ez úgy fog történni, hogy most fogjuk és online. Find a new session. Nem már kidobott a varázsadból. Engem meg a tankból. Nem lett volna könnyebb single player-be átvenni. Mert akkor nem dob ki a tankomból. De akkor nem kellett volna annyi töltőképernyőt végignéznünk. Á, lényegtelen. Hát ez érdekes volt. Akkor majd jövök pillanatba. Vegyél elő egy kézigránátot, csak nem igazán tudtam semmit se elővenni.
De a szaplim tele van, úgyhogy azzal nincs baj. Viszont... Gyertek át az érzésünömbe, itt tök kevesen vannak. És akkor a srácoknak legalább nem kell annyit nézniük a töltőképernyőn. Jó? Húha, hogyha én most megveszem ezt az upgrade-et, ami igencsak drága. Jó, akkor azt fogjuk csinálni. Kimegyek és eladok egy autót. A bácsi vigyáz, hogy ne ő be senki, akinek nem szabad. Na. Nézd meg, bazdmeg, amikor kijövök, pont akkor ütszel Andris. Vágod? Hát, nem tettek, nekem még villogtál. És megint elütsz. Ezt vágod? Nem tudok kanyarodni tolatás közben. Fogyatékos vagy? Nem csak pont, na mindegy. Szeretnél beszállni? Nem. Na nézzük, melyik az, amelyik olyan kocsi, hogy nem kell. Ezt például eladom, ezt úgyse használom. Csak nem tudom eladni, mert... Jó, aha, kipróbálom. Persze, ad ide. Megnézzük milyen. Hú, nem tudok hozzá úgy beszállni. Ja, ad ide! Hú, megy onnan dolyba az a kocsi. Már innen. Én is így gondoltam. Mindegy, akkor beülök ide hátra, és a srácnak beülöm, hogy hova menjünk. Hát ezen egy sima izé van, egy LMG. Azt hello. Mire számítottál? Hát igazság szerint lehet, le lehet cserélni a szem gránátvetőre. Meg minigára talán. Az azért egy fokkal jobb. De buggy az jó cucc alapvetően. Azért, hogy kigyulladt? Barátságos. Hát nem lehet belenézni a távcsőbe, ez egy eléggé szomorú. Szesset váltottunk? Mhm. Átléptünk Starkhoz. Köszi! You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. A penetrátort el akarom adni. Most annak elég lesz az ára. Jajajajajajaj. Én bemegyek, kirablom ezt a boltot. Vagy vásárolok valami kis... Chipset? Ezek engem akarnak, most vettem észre. Biztos se rajongó. Menj már innen! Nem lehet semmit venni. Adod ide a pénzed. Pakolj! Nem jön ezzel a... Ezzel nincs is rendes fék. Végig nyomolsz a space-t és nem is fék ez rendes. Olyan egybefüggő ez az autó, nem is használom. Nem is fogom használni, szóval 623 ezer elég lesz nekünk. Na szóval. World of Porsche-ben invite kódod, de elméletileg van invite kódom, úgyhogy ha írsz nekem Facebookon, akkor azt el tudom küldeni. De az ugye nem meglévő a kunthoz, jó, csak szólok. Tiszta sor legyen. És most mennyit kell várni, sokat kell várni ahhoz, hogy le tudjak hívni egy járművet. Azt hiszem egy jó 5 percet. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Egy 3 percet kell várni, srácok, és akkor utána le fogom tudni hívni az utcot. Ti mit csináltok ott? Addig én is lehívom a kamionomat. Városban vagytok? Nem, itt vagyunk a reptér alatt. Jézusom, ez egy piros? Ez piros ez a kamion. Nice. Tetszik a színe, ezt aki? Mondjuk én egy fehéret tennék a hátsónak a körvonalára. Ez úgy mókás lenne. Vagy feketét, tehát hogy elüssön. A szélét. Jaj, át lehet színezni máshogy.
Az a zöld lenne az enyém. Az létezik, hogy zöld színűen mutatja a kocsimat? Aha, mert zöld vagy. Ja, tényleg. Aha, rájöttem, megnéztem a izőben a player listben. Uff, bocs, vigyáztam. És megint üldöznek a rendőrök, hát kiégek. Ja, ez a villán McQueen és kamiont akarja ábrázolni. Hát ez kurva jó. Hogy hívták azt a kamiont? Nem emlékszem a nevére. Hát mi se. Béla kamion. Pontosan. Ruhát nem veszed meg? Néztem a ruhákat, és annyira nincsenek olyan jó ruhák még. Az az igazság. Tényleg fejlesztettünk ki valamit, azt hiszem a... ehhez... termászkóp. Azért azt csak kipróbálnám egy GTA-ban, hogy néz ki a termászkóp. Gyerekek. Meg valamit még... Mint single playerbe. Micsoda? Mint single playerbe. Ezt már néztük. Geotermik. Ez egész jól néz ki. Boom! Az van ráírva a puskára, hogy boom. Ez kurva jó. 60 ezerbe kerül egy ilyen festés, gyerekek. Megvesszük. Meg! Tényleg meg! Jó, meg üssél el. De ez a narancssárga, ez jó. Jézusom! Ezt most kipróbáljuk. Hogy nézhet? Hogy? Miért? Single playerben van termászkóp? Mhm. Csak misszióban, nem a teljes játékban. Ah. Most valamit tart tulajdonképpen? Azért ez így eléggé komoly egy GTA-ban. És láttam a csávónak a lábát, hogy bennül a kamion, a kocsiban. Hát kiégek. De ben vagytok a kamionba, vagy mit csináltok? Vele szembe vagyok. És hogyha például tehenet látok, vagy ilyeneket, menj már, azért ilyen nincs. Miért láttál tehenet? Miről beszélsz? Ha tehenet látok, azt is így látom. Hát látom a sofőrt, ahogy ül a izében. Ja, most termálozol. Termálózok, aha. Állatok nincsenek online, de igen. Egy-kettő van, nem? Nincs. Hal van. Akkor a halakat. Mennyibe kerül a kamion? Szerintem olyan 2 millió? 3? Hát 1 millió valamennyi, de ha veszel vele cuccokat, akkor... Hát 1 millió 4 az alap, vagy 1 millió 2 az alap? 1 millió 3 szerintem. Egy 2 millió legalább kell, 2-3 millió kell a kamionhoz. Juggernaut ruhát vedd meg, jó, megveszük a Juggernaut ruhát. Mindig van valaki, aki köröznek, és ez az agyam megy. Ezt megvettük. Nem tehetünk róla, hogy a rendőrök jönnek lesz szinten. Jó, ezt lehívtuk. Arra nézek, mert akkor mögé, a kamera mögé fogja remélhetőleg letenni. Mi? Itt van. Most customizálni fogom ezt a kocsit. Mert elméletek tudok rá már gránátvetőt tenni, és kíváncsi vagyok. Hoppá, tudsz szállni? Be, gyere. Nézd meg, és ott a buzi rendőr, hát menj már onnan, nem te fogod csinálni a kocsidat, hát miért kigyírlak. Nincsen animáció, ennek mondjuk ez nem tetszik. Néha van, amikor beadja az animációt, hogy rendesen a kocsi felgurul, mint a Knight Riderben. Lehet, hogy szar volt az út. Lehetséges, lényegtelen. Én te most beálltál? Vedd fel a ruhát, nem tudom, hogy kell felvenni, de mindjárt megpróbáljuk felvenni. Hát most beálltam a kocsiba, vagy a terautóba. Na. Azt mondja, hogy... Majd ezt... Van még egy heavy armor, amit nem tudunk megvenni. Van egy ilyen sima gagyi. Mert amúgy ilyen alapvetően a kocsi. És oda abban a tartóban úgy bármilyen autót berakhatsz? Milyen tartóban? Te kamionban vagy. A kamionban nekem tuningoló van, Andris. Igen, tuningműhely. Igen, azt tudom, de nekem nem. Én akármit berakhatok oda, vagy csak ezeket a tarokat. Nézd, Laci, látod ezt a mortát? Mi ez, te? Van ez itt... Mortál, azt nem kifogok. Ó, az orrára tudok missile launcher tenni.
És minigál lesz majd a tetején, hogyha ki lesz fejlesztve. Ez egy mortár. Ezt akartam kipróbálni. Most ezt kipróbáljuk. Na és ezt hogy tudom elhasználni? Bazd meg! Megijedtem! Azt hittem magamra dobjuk. Ne haragudj! Állj meg! Van rajtad bounty. Nyomjad. Várjál! Ups! Azért ez így nice volt, nem? Nekem nagyon tetszett. Lehet, hogy nem bele kell érte tolatni. Úgy véled? Biztos én vagyok ugye. Na, hogy kell azt a ruhát felvennem? Szerintem lerakja valahova. Micsoda? Lerakja valahova, mint a Bulls Shark miatt tetemet. És hogy tudom lehívni? Ballistic Equipment Service. Na, nézzük. Azt írja, hogy itt van a környéken is, hogy kollektolnom kéne. Ja, itt van. Ó, helló, szia! Helló, szia, mizu van? Nem látod. Így el van a pogácsa. Ne haragudj, hogy megöllek, mert van rajtad bánt, aztán gyere vissza, jó? Itt vagyok a kamionom előtt. Hűha! Hűha. Az igen. Hűha. Hűha! Nézd, milyen szép lett az óra. Milyen jó. És lehet benne szaladni. Hát hülye vagy. Egész jól. Egész jól néz ki amúgy. Fél milláért nézzen is ki jól mondjuk. Nézd ki, felrobbant a szutyka. És azt figyelted? A Juggernautban. Hülye vagy, milyen? Hogy mászik? Ugrani tudsz rendesen? Aha. Lőjél már meg izével, valamivel. Heavy. Nézd a motorja, elrepült a srác, meg itt maradt. Ne fejbe. Menj egy hasba. Hasban jöhet. Ó, hát ez semmi. Látod, hogy mennyit sérültem? Aha. Kiírja. Ő fejbe lő amúgy, és akkor se lesz bajod. De ó, már lőjje le nyugodtan. Csak lábra ment. Viszont simán nem tudok ugrani. Na majd elintézem a rendőröket gyorsan. Jó napot. Remélem hoztak egy kis fánkot. Éhes vagyok. Egész jó ez a cucc. Adris, te szégyeld el magad! Nem tudok viszont ütni! Csak egy fegyvered van ilyenkor? Aha. Csak ez. Csak ez van. Várj, el tudok bújni vajon? Hogyha megnyom a kút, nem igazán. Felhívom gyorsan lesz. Tudom elegugolni egy ilyen. Az a kérdés, vezetni tudok-e benne? Én ott most tudom vezetni. Még úgy csak egy juggernautos ember rohangál az utcán. Én nem félnék tőle. Hát nem tudok beszállni ebbe. Ez mondjuk nem valami jó. A kurumába se tudok. De bár mondjuk nem hiszem, hogy arra az ülésre beférnék. Jézusom! Szarka, vörös katonai ruha hol van? Hát hol látta a követ, hogy ezt be lehet amúgy színezni szerintetek? Meglepne. Hol színeznél? Los Santos Customs-be. Los Santos Customs-be beállok vele, elsétálok odáig. Na jó, figyelj! Minigunnal, vagy egy RPG-t, várja, felhápízom magam. Várjatok. Veszek fel egy Super Heavy Armor, ja, azt nem tudok. Kezdődik megint. Csak leütöttem a bounty-ért és megkörözni. Nem tudok snacket enni, ameddig ez van rajtam. Jó, lőjetek rám egy RPG-t? Kíváncsi vagyok. Várjál, odébb megyek. Hol vagy, Laci? Fejjel csúsztam. Andris, toljad. Gyere, jöhet. Fejbe vagy lábra, vagy hol szeretem? Hát, várjál. Kicsit odébb megyek, testre majd. Kicsit odébb megyek, hogy jól lássam, hogy érkezik az RPG-t. De most mire kell fel? Gyere, küldjed! Bum! Hagyjad már, kigyulladtam, abba fogok meghalni. Kibírtunk egy RPG-t. Amúgy köbben kettőt bírok ki, azt visz, és abban biztos belehalok. Tehát egyet kibírtam, többet nem. Jó, sok mit?
De mindjárt meghalok, hogyha így folytatom. Elégek. Ne, várjál. Abban rövök kérdés, hogy meghalok-e. Biztosan. Jó, nem égtem el. Most vissza HP-zódok? Zódom. Na, se veszik kurva. Egy stickire is szívesen ráállnék. De nem megy vissza a HP-m. Andris, üss le! Egy izével, egy baseball ütővel. Ups! Nézd meg, egy baseball ütővel. Hogyan már meg XP-t kaptam azért, hogy leütöttelek? Mennyit kaptál érte? Nem tudom, de rohadsokat, majdnem egy fél csík fölre ment. Ezt fogjuk csinálni fogom, belépek a izénbe, lejövöm a Juggernaut ruhámat, aztán megjöhetsz. Akkor így fogunk fejlődni. Mert pont az kell, RP. Hát nekem igen. De nem vagyok 120-as. Na, kéne még egyszer az a másik autó, amit az előbb szíveskedtem felrobbantani. És most kipróbáljuk azt a szutykot, ami a... leestünk. Morse Mutual, we're here to help. 20 000-et levont azért, mert én most ezt lekértem újra? Nincs sok pénzem. 20 000? Annyi volt a javítás. Ja. Mi van előttem? Van? Ebben aznak elütöttem a rendert, nem én nekem. Adjanak békén. Ez kell nekem, és egy Lestert is hívok már megint, mert már megint itt vannak a rendőrök, mert a rendőrök mindig itt vannak. Nem tudom, a rendőrök, nem lehet valami rendőrmet ezt sor csinálni? 10 000 lehetsz magadnak. Igen? Hol a kocsim? Turn on, na ne szórakozzunk már. A rendőrök már rég nem jelentenek kihívást ebben a játékban. Nem, csak éppen azért vagyok, mert az autómat elvitték a rendőrök. Szomorú. Miért nem hívott fel a Chaisit? Túl egyszerű lett volna. Köcsög! Öledik miért a Chaisit. Aha. Ja, tudok váltani a mortel. Hellóka, das ist eine Tampa! Ja? Basszus, ez nem tett jót a kocsimnak. Szegény srác kinyírta. Ne haragudj. Megöltem véletlenül izével. Elmegyek valaki mellett, nyomok egy izét. És az pont ott fog robbanni, aki mellett elmentem. De király. Ez a tampa amúgy esküszöm tetszik. Még lesz rajta rakéta is. Meg egy minigun a tetején. Mert most mi van? Nem minigun? Hát most ilyen... Hát most is tulajdonképpen van minigun-szerűség van, de ez kisebb. Jaj! Menjél már a szerencsétlen! Ups! Az a rendőrautó mit repültött, gyerekek! Kajakom, hogy ezzel le lehet bombázni egy vonatot is. Megyek a vonat előtt, az folyamatosan nyomom bele a izét, a gránátokat. Bár nem tudom... egy keresztbe egy alagútba. Ezt nem tudom ugye, hogy ez... Mivel? Ezzel a kamionnal. Amúgy kajak, van ez a hosszú alagút, amin az utolsó helyzetbe kell átmenni. Oda beállsz vele. Ki az, aki kitol belőle? Volnat. Ups! Szörnyű baleset történt. Páran meghaltak, többen pedig elfaláloztak. Ismételten. Tampa alapvetően egy jó kocsi, így meg hogy még izé is van rajta fegyverzet, az egy nagyon király. Bár mondjuk ugyanúgy robban, mint a sima, szóval. Utána egy picivel többet kibír. A helikoptert nem szedem ki, az a baj. Most például kifogytam. Hát ez is kifogy, nem tudom, egy 10-et lehet köbben kilőni, nem tudom hányat lőttem, kisrácok, ki kéne próbálni. Bocs! Jó, ez tetszik. Rakít a motorra? Persze, majd megyek egyet. Nem tudom, milyen fejlesztések vannak még. Hogy hát erre még vannak ezek a fejlesztések, mert kíváncsi leszek, hogyha... Az a baj, hogy akkor a APC-be is, amit én BTR-nek hívok, arra is, hogyha rárakjuk a légvédelmi rakétát, akkor ugye az is ki fog fogyni. Viszont...
És így viszont nem fogy ki az ágy. De most azzal az izé, Turettel is simán szét lehet lőni a helikopter. Az meg a másik. Nem fogy ki belőle először. Laci, szaplizzunk neked egy kicsit? Laci? Igen, igen. Na, jó van, oké. Okay. Nem hallottam, hogy talán. Annyi túl sokan mondom, hogy egyszer aztán nem érzék őt. Egy, gyerekek, tolatuk! Kapjál, ha mersz. Kategória. Kint vagytok a... Tudsz Mária, mindjárt. Le akarok szedni egy helikoptert. Mi az, hogy ezzel nem lehet helikopter előni, mi? És amúgy mit tudsz ezzel kell? Ups! Ne haragudj! A csávó jött motorról és berepült elém, vágod? És behalt! Na jó, figyelj, kilépek a CEUM-ból. Kiléptem, meghívhatsz. Jó. Ez mukás. Kiment egy friend invite. Oké, megjött. Milyen járgányt vigyek? Hogy tök mindegy? Tök mindegy igazából. Majd a tied? Nincsen nálam semmilyen járgány. Én meghívok. Hívom a APC-t. Az jó. Az a legjobb. Az jó cucca, hogy nekem nagyon jön, bár a tank az erősebb, de ugye a tankot mire lehívja az ember? Induljatok már felém, aztán beindítom. Ezt meg elvitték a rendőrök, a másikat, mert meghaltam közben. A szavarú. Gigagyilkos. Hogy? Hogy a száplik, amit lehet kezdeni, miután összegyűjtötted. Tehát a azért gyűjtöd a száplit, hogy a bunkeredben menjen vagy a fejlesztés, vagy pedig ugye a pénztermelés, vagy egyszerre mindkettő, ugye amikor viszont mind a kettő lassabb. És úgy is termeljük nekem a pénzt, azt a platót már kipróbáltuk, igen. Igazság szerint szinte mindent kipróbáltunk ma, nem? Vannak a küldetések. Ez itt szabályos? Nem tudom, a APCR ez nem jár egy külön küldetés? Mindenhez, tehát minden... Minden... Tudom, gondolok. Micsoda? Mire M-betűvel, amikor M-betű, szektorszer, VIP work és ott. Ja, azt nem tudom. Tudom. Azt nem néztem meg. Hova kell mennem? Erre? Minden egyéb van. Basszus, te tök messze vagy, Laci. De jó van, indítsad csak nyugodtan. Összefutunk helikopterem van. Jogsa. Rossz irányba indultam el, a Lacinak a bunker a másik irányba van. Írja nektek? Aha, kaptam egy infót. Merre? De most megjöttem én is. Ez benn van a városban? Nem írja nekem. Most hívott fel. Menjünk helikopterrel. Ez benn van a városban. Hát én megyek a BTR-re, vagy BTR-re, az APC-re. Új, ezt mire meg fogom szokni, gyerekek? Hol a helikopterem? Akkor megyek hangy is. Gyertek aztán, majd úgyis utolértek, mert én nem vagyok egy villám. De ez nagyon menő ez a cucc. Az meg ott rebdes a motorjával. De én is veszek egy motort. Az APC-re lehet tenni rakétát, csak azt még nem tudtam kifejleszteni, mert ugye minden fejlesztés... Nagyon sokféle fejlesztés van, vannak fegyverre, ugye színek, szkópok, stb. És ez mind sokáig tart, mire kifejlesztem. Majd, hogyha meg lesz minden, akkor majd megnézzük őket egyesével. Meg ki fogjuk próbálni, de amúgy vagy az lesz, hogy veszek még egy BTR-t, és akkor lesz egy ilyen, meg egy amolyan. Menj már odébb! Hát ez hihetetlen. Vagy, de szerintem a rakétásot nem fogom használni, mert amúgy ez sokkal jobb. Sokkal jobban tetszik. Vagy azt hittem, hogy megelőzöl. Nagyobb vagyok annyi is erősebb. Annyi a baj, hogy ahhoz mindig két ember kell. Mert szerintem a másikhoz is, szóval tök mindegy. Nem, csak például egy sima tankhoz képest. De, igen. Persze, az megint más dolog. De egy sima tankot megint máshogy hozol le, igen. Hát Starter nem a szódolax? Nem. De már jártam a szódon, és tudom, hogy hol van. De lezúztuk annak a kocsinak az old. Azt ugye. Hallott, hova lett annak a kocsinak a segge? Azt nézzétek meg. Hallod, ilyen, mint a palacsinta, vagy hogyha mint a fagyit így elkened egy lapáttal. Jézusom.
Meg most megnyomjuk a másik oldalát is egy picit. Menjél csak! Bocsika! Azt figyeld, ez egy új autó, tehát egy új márkát alkottunk, elmenekül. Utolérlek, te kis sütyerák. Hopp, gyere csak ide! Elhagytuk Starkot. Tudom, hát ő külön. Hát jöhetnétek velem. Ja, szájunkát szerintem. Azt figyeld. Hűha! Azért ezzel lehet formálni a kocsikat. Deformálni. Deformálni kell inkább. Na jó van. Ez a magány. Ja, nem lettelek titeket és szép a csetet néztem. Uppanya. Úgy, hátra üljetek mind a ketten. Andris, előre ülj. Jó, de rossz a kamera így. Persze, meg is hallhatsz Andris nyugodtan. Húzd be a fejed! És ne lövöldözz, jó, mert nem kellenek a rendőrök. Habár most kubit csinálunk, szóval nem is biztos, hogy jönnének. Csupakabra Street. Tényleg basszus. Csupakabra utca. Jézus, atya úristen. Ki az, aki ezt kitalálta? Ez ilyen troll utca. Biztos, hogy ezt nem hagyták jóvá. Valami hülye betette. Messzebb a magam is rakhatta volna. Amúgy nekem is ezt szokta csinálni. Hát utána vissza kell vele érni, de hát ezzel megyünk, mert akkor legalább nem fognak minket kilőni. Ráadásul a te bunkered jó messze van. Hát, hogy gyorsabban lehívom a helikoptert. Lehetséges. Le tudod most hívni? Majd ott lehívom, hogyha végeztünk. Jaj. Hát jó. Méterre tudjunk leteszi, azt kész. Oksa. Melyik helikoptert hívod le? Hogyis a vévet is, aminek elfetett a nevét. Volatus vagy valami ilyesmi? Volatus. Valami ilyesmi. Akartam, hogy egy drifteni, de nem sikerült, ezzel nem lehet. Ups! Bezúzom az oldalát, se baj. Járulékos veszteség. Azt mondja, és a Hippokratész ilyesmit mikor teszitek le? Ajjaj! Kukás kocsit! Az szép volt. Miért orvosok? Most lőd el! Nem tudom. Add is, ne lőtsz itt a kamiont, mert lehet, hogy szükség lesz rá. Be akarok menni! Haló! Csak beengedj. Ez a reakció időn még javítani kell. Azt benyújtjuk. Jaj, most fel kell menni és... basszus. Na jó van, gyerekek, kezdődhet a vadászat. Ez van izét? Pantonkítós fegyő? Mert? Mert ez lovakodós. Van, hát pont azt vettem elő. Én meg elmegyek sniperkedni. Lopakodós. Mivel googolok le? Kontrollal. Itt van kettő egymás mellett. Ezen van egy szupresszor. Kajjön meg a ma. Észrevettek? Ez így nem volt jó? Akkor jó. Jó, nem baj, akkor lelőjük őket. Most már lehet hangoskodni, elintéztem a dolgot. Ha mindenhol ketten voltak, akkor nincs is észrevettek volna. Ja, te kis... Te kis búza. Nem nádér. Hát én itt eddig semmit nem találtam. Itt kéne lehet. Én még öldöklök. Ez egy nagy kérdőjel. Az egész hajó a nagy kérdőjel? Az egész hajó a nagy kérdőjel. Pont leest. Belül. Kicsit kevés a HP-m. Mi jól meghaltunk, ezt nem szólnám nekik. Arról kéne keresni? Aha. Mi a?
most ez van, tudod, egy kicsit karfogom. Na, hármat kéne keresni, igen, eddig egynél tartunk, gyereke. Igen, azt hol találtátok? Hát mármint, hogy egynél sem, tehát az elsőnél, úgy értem. Mit kell keresni? Láda. Nagyon, nagyon taktikába tolom itt. Találtam egyet! Még riasztó is szól. Egy van. Jó. Szólok, ha találok még egyet, és akkor oda kell majd jönnötök, mert akkor ezt nem tudom már felvenni majd. Persze, persze, persze. Hogy nézett ki? Egy kis zöld nyilacska volt fölötte, és egy dobozka. Basszus, mekkora ez a hajó? Itt van fönn még egy, itt van fönn én még egy. Jó, akkor megyek start. Ez. De a legtetejére gyere fel. Megyek. De amúgy így sírva is. Andris, te felvetted? Nem vettem föl, mert ráesett egy helikoptergép. Tényleg. Helikoptergép? Felvettem én a tiédet, Andris. Jó, akkor Andris, fel tudsz ide jönni? Jó vagy. Itt vagyok fent. Te a létrákon csak kezdj el felfelé jönni. Hű, erre a korlátra azért szépen ráálltam. Megvan? Akkor menjünk le a BTR-hez, vagy a APCR-hez. Na, hívom Helit. Vagy nem, mert nem lehet ilyenkor Helit. Jézusom! Jó, akkor menjünk a kocsihoz. Vezetni, vagy ülni szeretnél? Vezetni. Gyerünk, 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 gyerünk. Messzebb nem állhattam volna meg. De ott volt a fejjáró. Tetszik amúgy ez a szápli gyűjtés, ez jó cucc. Most nem kell a motor. Bocsika! Kedves volt. De basszus, hát kijött elém. Hát... Meg sietünk. Csak 5 mérföld. Röpke 6-7 kilométer? 1,6 a váltó szerintem. Na hát lehet akkor, hát igen, akkor több. Jó, kell ez a BTR szerintem, vagy APC. Kötekedett. Még azt mondja, kötekedett. Ránk lő kettőt, ez meg rálő egyed ágyúval. Tök fair play. Én már megint csak oldalra tudok lőni. Nem is halt a bozgó. Ez mókás amúgy az oldalágyú. Csak jó gyerekek, én nem fogok szórakozni, elmegyek az autópályáig, jó? Nem bungizom. Csatornában vagyunk. Lehetünk a csatornában is, ha szeretnél. Szeretnél egy csatorna patkány lenni? Lemehetünk a csatornába bármikor. Csak fel is iratkozhatunk a csatornára. Fel is iratkozhatunk a csatornára? Lájkolhatjuk is a csatornát? Nyalhatod. Micsoda? Nyalhatod a csatornát. Nyalhatom. Ez eléggé pervers, nem gondolod? Ülöd ki! Nem. Jó, köszi. Miért? Mikor fagyjad össze, akkor pervers dologban elveszed. Nem. Nekem soha. De utánunk valaki? Nem igazán. Hát egy repülő. Sajtos repülő. Egy sajtos repülő, gyerekek. Hú, de sajtos. Hú, nehogy lelőjem. Megölj meg a... Füstölt sajtot, csinálj belőle füstölt sajtot. Sajtoska meg is halt. De itt lehet, le kellett volna fordulni, nem? Ja, még nem. Akkor megyünk a csatornába, jó? Tök mindig igazság szerint. Sandras, lőnök hátra. Akkor gyorsabban megy a tangi. Na, itt lesz egy kis probléma. Jó. Hát Isten... Tudtam a két életet. Az Isten verje meg ezt a szart. Köszönjük, Andris. Nem én estem be a csatornába, szóval. De nem magamtól estem be, hanem belelökődtem. De ráfaktottál valami szegény ártatlan civilre. Szegény ártatlan civilre, hogy ne? Én meg egy újszülött bori vagyok, vágod? Csak nehogy holnapon neki beszolgáljanak fel. Ez egy hidra? Aha. Nem, ez csak egy... Ja nem, az csak egy jet, sima jet. Ja. De Gerinek kell a izéje. Geri, szállj le! Nem. Nem, menjünk, az nem. Szép van szedve, látod? Ez nem én voltam, jó? Ez a Laci volt. Kísérje. Át akartál szállni, hogy menjünk.
Jó, oké, akkor most meg fogod várni, Lacikám, ameddig odaérünk. Hülye kifutyok, ízni, gumikereki tankunkkal. Gyök kettővel hágod, ha mindjárt hívok egy X80 Pro-tót minden nyolcoknak. A versenyezhetünk. Van sajátod? Ja, lehívok egyet mindenkinek, aki a sessionben van. Lőjétek szét előttünk a izéket? Mert basszus belő. Én nem tudok mi oldalra. Vigyázz, ne haragudj, direkt volt. Aracsony. Aracsony? Aranyos. Can you speak English? Maybe. Of course. Of course, yes! Meg az, az Andris villogtasd meg az English fogásodat. Szuka bliet. Ne. Hát te nem vagyok el a nyugáltan a járgánytól. Jó az a járgány, csak nem ilyen izékre, ilyen nagy túrázásokra. Családi kiruccanás. Családi kiruccanás, járjuk körbe Los Santos-t és stb. Szóval, ja. Nice. I like it. Lájkolom ezt a cuccot. Jó ez. Mehetnénk gyorsabban. Egy civil dalig írunk meg. Kaptam 5000-et! Tőlem. Mert? Mert nekem dolgozol. Ja? 22000-re van. Én csak 2000-et kaptam. Hát ez milyen? Mindjárt kilépek. Kajak, amúgy mi ez az 5000 plusz, hallod? És azt mondja, ilyet szól a játék, ne tartsak magam, de 5800-nál több készpénzt. Hát mindjárt elsírom magam. Na mi lesz? Úgy lőtt szét a kerítést, jól van, gratulálok, ügyes gyerek vagy. Lőjél már hátrafelé, akkor gyorsabban megyünk. Az a GTA 3-ma volt? Szerintem Vice City Trilogy-os volt. Itt, ja, itt úgy sérüldöznek a rendőrök, mert izé van. Xbox még utóbb? Soha nem volt Xbox-on. Xbox verzió. Nem neked mondtam. Nem, hogy az Xbox-os verzióban. Mi van? Működött. Görben is, GTA 5-ben. Igen? Ja, nice. Ez már értem. Lőd le már le sajtos pufferákat, hát hihetetlen. Szenved az élettől? Csak lőd, mint hogyha arti lennél. Nekem így mindig megakad. Nekem is. Kicsit laggos, pufi. Sajtos. Jó, a mobil netten nyomod. Ha. Jó, a korlátozott mobil netten játszik. Menj, menj, menj. Reméljük meg kidob a pálya alatt. Remélem. Tehát be tudunk menni az én BTR-emmel a te... Tudom, mert szóbe fogja adni, de szerintem kint fog parkolni. Na, jó, hát ezt majd meglátjuk mindjárt. Megjöttünk! Lekopog. Lekopogsz? Szóltál a biztőröknek, hogy nyissák a kaput? Aha, de hát ott nincs nyitva. Valaki ki lesz rúgva. Nézd, és szaladunk be a BTR-be, ott van hátul. Pont nem látjátok miatt, ott volt pögöttem a BTR. Mindegy. Micsoda? Én is egyedül szaladtam. Mindenki egyedül szalad, gyerekek. Tehát kinyitják, beszaladsz, becsukják. És ezt mindenkinek külön felveszik. Töltőképernyő. I like it. Nektek is fekete kép van? Most már nem. Ben vagyok. Most jaj, fogom. Jaj, vagyok szuprízva. Igen? Ó, tényleg. Te mind a kettőt csinálod egyszerre? Aha. És mennyire? Nem, nem arányos, hanem látod, így jön ki. Igen? Na ez tök jó amúgy. De gyorsabban eszi a száplit? Ugyanúgy. Mit nem csináltunk még live-ban? Nem pisztolyom, vagy nem lövöldöztünk. Uh-huh. Lövöldözzünk már egy kicsit. Egymás ellen. Én még gyalog vagyok és lefutok mindenkit. Belekapaszkodtam. Jó, de én tudok dudálni, jó? Beep. Jó napot, bácsi! Ragadtam. Kemény a lámpa. Nem az a kemény. Az élet. Jó Istenem! Ne! Andris, ne keménykedj, jó? Na, ennyi a közé... Legalább itt legyen sikerélményem, ha a lövöldözésben már nem lesz.
Jó, oké, na Laci indíts egy jó, de ne pisztolja, mert abban nem vagyok jó. Akkor legyen. Ilyen a saját lőtén. Jó, nem vagyok FPS-be. FPS-be nyomjátok? Aha. Baktus. Ez milyen szar lett kontrollemre? Majd majdnem az Adrisét lőttem. Nekem még a lámpám is világít, vágjátok? Akinek kontroll van, gépte, sajnálom. Mi ez a lubaim? Nem tudtam megnézni, hogy ki áll nyerésre. Micsoda? Nem tudtam megnézni, ki áll nyerésre. Hát biztos, hogy nem én. Investésre, az biztos. Én? Ja? Jó, de másik lettem. Nem baj, ez most nem volt jó, kicsit nem fejre céloztam gyerekek, hanem középre. Nem is értem, hogy miért. Van még egy kör, mivel? Három nyerés van biztos. Ja. A legközelebbire nem tudom meglőni a 45-öset, a többire meg tudom. Érdi csak gyerekek, nagyon tud koncentrálni. Koncizok itt rendesen. Ne! Jó. Na, miért, miért? Szerintem te. 2800! Hogy tudtok ennyit összeszedni, nekem 1400. Csalok. És a tier 1-hez megyek elé a 3000-ek? Nem véletlenül nem tudtam még az egy csillagot sem megcsinálni. Úgy van, hogy a bunkeren belül srácok, hogyha van mind többféle fegyver, nem is, van három szint, hogyha ezeket teljesítitek, ezeket a lövöldözéseket a saját bunkeretekben, akkor tudtok ott felvenni fegyverekhez bizonyos lőszert, meg nő a fegyverkapacitásotok, meg ilyen fasságok, azt hiszem, nem? Marci is mondta, hogy több izé cucc fér el nála. Ne! Ez most nem volt jó kör. 1640, Jézusom! Bezzel a kettes tiert azt nem bírom megcsinálni. Igen? Jó, vesztettem. És kaptam 25 RP-t! Fantasztikus. Ezek a mennyiségek. Most lőjünk... Galambot. Galambot. Messzire. Jó, Andris a host. Használj el. Tényleg mit akarok kérdezni? Várjál, be kell... Nem menjetek el. Hát nem tudok oda menni. Már elkezdtétek, nem már? Mondtam, hogy gyere vissza. De vissza akartam, de nekem mindig odébb megy. Na, ez kép. Andris, lép ki. Na. Ki ez itt a szélen? Na, most én csináltam egyet, jó? Várjál, máshol vagyok. Ó, elindítottam, várjál. Rakat. Jó, oké, most kiléptem. Én vagyok. Akkor tudom, indítson valaki egyet. Indítom én, jó? Jó. Tényleg amúgy itt a cuccaidat el kell adni végül, vagy csak kiveszed belőle a pénzedet? El kell adni biztosan. Adjuk már el. Jó, csak akkor most hagyjuk ezt? Nem, még lőjünk egyet és utána adjuk jó, el, és akkor azzal befejezzük a mai live-ot. Jó, oké. Jó, akkor válasz ki a... Heavy csipát. Heavy csipát, ha? De már izzad a kezem vágul. Hülye vagy? De előttem mellette. Megint berakja el. De gyere ott már elé. Jézus atya úristen. Ofám leszakadt, hogy berakja állandóan elé. Kevetség. Töltök! Töltött fogvány. Töltött lápot. Ne! Tölt! Ez a paraszt! Jézusom. Én vesztettem. Laci nem mondott 15-tel maradtam le. Lágos, 100%-os célzással. Elején férülöttem egyet, ami jó volt. Ez közben fej volt. Most töltök? Jó van, töltség, persze. Basszus, az már ment. És legyél kétszer ugyanaz, hát hülye vagy? Jó, most töltsé, hagyjad már hülyességeidet. Most megelőzted. Én lettem az utolsó. De ez most nem volt jó kör. Egész körben töltöttél. Hát ez hihetetlen gyerekek. Kész vagyok. Arany kezem van, vagy mi a fasz?
Mi? Miről beszélsz? Arra is színű volt a kezem. Jó ötös volt. Nem fókuszál rá az időre. Nektek nem kell gyakrabban töltenetek? Hát ezt nem hiszem el. Megvettem a nagy... Én is. Ja, jó van, takarodjatok már nagyja. Te meg. Hát egyen nagyobb nekem is van, de hát az semmire sem elég körül. Jó, nem tudtam ellőni még egyet. Mindegy, ezt megint én lettem az utolsó. Megint el lett az utolsó. Jó van, akkor adjuk el a cuccodat, kíváncsi. Adjuk el. Mit kell csinálni? Nem, ez jó amúgy, mert amúgy itt is, tehát ennek is van értelme, de... Nem értem. Én nem érezzük a történetet. Teli session. Jó lesz ez, Lacikám, teli sessionben, jó, vállalt be. A live-ért. A live-ért mindent. De figyelj, most csak 200 ezeret múlt rajta. Lehet, gyors belső versenyezzünk, tolass hátra. De gyere, Andris, gyere. Merek, hova kell menni? A géphez? Na gyere, Andris. Ez a üdvegy, aki nem. Gyere, nyomjad neki, na mi van? Szia, Andris, hello! Ó, nem tudom mutatni neki. Most milyen gyors felső verseny az a kanyaron is? Mi most Grit gondoltam, hogy neki megyünk a falnak? Jézusom! Iszok egy kólát, addig te meg intézze. De a pirosból akarok inni, nem a zöldből. De nem már, Andris, épp lettem egy kólát! Nem tudok átvenni az autónkon. Van másik létre. De étrakni az lépcső. Most levonta a pénzt, és most... Andris, basszus, most elütöttél? Levonta a pénzt? Jó. Azt hittem, hogy beragadtam. Nézd meg, most csak áll és vár és néz. Vidd már innen ezt a szerencsétlen autót. Nem tudok beleszállni. Nekem működik. De a kocsit vidd innen. Nem tudom. Éppen... Mit nem tudsz? Mit nem tudsz? Vidd innen a kóládat. Ez mondjuk hoz pénzt. Na, adjuk el, kíváncsi vagyok, mi történt. Rányomhatok? Várjál, iszok egy kólát. Vagy, na akkor sprunkot. Sprunk, de... Sprunkot iszok. Ami... Kicsit sem. Sprite, de mindegy. Iszok egy splunkot. Na, jöhet, nyomjuk. Indítsd oda a küldit. Most megvárjuk, hogy történjen valami. Jó, csak okéznom kell, hogy konformálnom meg. Persze, meg konfirmálni. Lábam lovak. Persze. Meg hajat vágni. Meg 10% eséllyel nem nő harmadik lábat, ha ezt így csinálod, ugye? Ó, Istenem, az a cross autó is, mekkora egy hülyeség, te kiégek. Hol az autó? Én nem tudom, én egyelőre töltőképernyőt nézzük. De várjatok már meg! Mit kell csinálni? Csak kettő jutottam úgy. Na már, egyet hagy irányít csak már. Melyiket? Andris Béna. Andris, add ide! Köszi! Szállj be mellém, cserébe beülhetsz mellém, gyere! Mit kell csinálni? Nem ülök be mellém. Leszálltam arra a 5 pontra, bocsi. És nem mondod, hogy sötétben egy Monster Truck-kal kezd leszállítani a cuccokat. Én félek. És mitől? Jézusom! A szellemettől, meg a... A nagy pókoktól? Terézanyától is. Terézanyától. Én Godzillától félek a legjobban, meg a T-Rex-től, mert az sokkal erősebb ütén. De csak egy pöppet. Mennyire kell éjszakra menni? Teljesen. Délre. Délre. Akkor délre, tök mindegy. Bemegyünk a városba? Szerintem teljesen vagyunk városban. Ugyanazt a 10 pont? Nem a városba megyünk. De megyünk a hegyre. Jó. De én is csak megyek a pontok felé. Ilyen Vinewood környéki hegy? Aha. Na 10 van, 5-öt kaptál, te meg 5-öt én. Andris is kaphatott volna mondjuk egyet. Vagy egy nullát, vagy legalább egy kocsit. Vagy egy szép szót. Itt egy Simpson, mi? Szép szó. Szép szó. Ha már odaadtam a kocsimat. Na, van egy kis gond. Én felakadtam egy fára. Ne bassz fel. Na, nem látom, hogy ügyes vagy. Lejövök, ne aggulj. Nekünk már van egy dolog. Jézusom. Jóság. Gyerekek, ez a kocsi borzasztó. Hát hihetetlen. A borz az nem tó. A borz az nem tó. Jó. Én megyek az úton, gyerekek. Miért nem lehetett egy rendes autót adni? Légy szíve! Nagy célpontok legyünk. Ez egy kamiont, vagy egy brikédet szerettem volna. Az is olyan fantasztikusan irányítható jármű. Azt akarom. Itt rögle pont zászlónk. Igen, egy amerikai csoda zászló.
fantasztikus. Mi olyan stropabíró, hogy meg nem hajlik. Ó, nekem itt az egyik dropzóna, ahol ti vagytok. Akkor mindenki ugye maradt. E-betűt kell nyomnom, miért? Utána, ne bassz fel. Júj, Andris, jönnek a elik! Hozhattál volna valami frankó cuccon. Jó, ez nekem is megvan. Akkor viszont maradjunk együtt, nem? Aha. Én már tovább indultam, mert itt van fölöttem ez a szar. Ez rakétával övöldözik, gyerekek! Meg ezt ülöttétek? Én rakétázok, az biztos. Ezek nem vannak be? Ezeknek több kell legyen. Jézusok! Hirtelen jött tüsszentés, bocsánat! Közben vezetni kell a Monster Truckot. Gyerekek, bele kell húzni, még 10 percünk van, jó? 11, ma? Jó, 12, legyen 12. De egyezzünk ki jött be. Milyen úton mentél? De biztos úgy kell? Hát, tudsz jobbat? Mert nekem Andris. Hát, ha a GPS okosabb vinni. Melyikhez menjünk? Ami itt van közel. Azok. Nem okosan. Gyertek hozzám. Van megint itt vannak. Na jó, akkor most kiszállunk és barátkozunk. Ezt volt olyan nehéz lelőnöd? Rájöttem és elpukkant. Nekem kettő is kellett. Oppá, segbe talált. Ki vagy te? Jó, majd egy player. Andis, majd kell csinálnod. Jó, hát pont stickizett. Lemaradt. Csak egyelőre. Jézusom, annak viszont tényleg több kell. Jó. A playert látom. Jelöljön a következőt. Nem, meg ezt sem vettük fel. Csak ki kellett kerülnem ezt a parasztot. Oké. Okay. Mivel van mögöttetek? Insurgent. Hát az barátságos. Ugye? Jó, akkor figyelj, gyere, én meg minigunnal fogom itt várni. De miért vagy még ott? Menjél csak a dolgodra. De minigunnal megvártunk. Miért fel? Vagy sem robbantunk, hogy ránk robbant valami. Na jó, én akkor mentem. Hello. Már izé is van. Faszom. Milyen utat választam? Jézusom, gyerekek! Nagyon jó. Amúgy az Insurgent az legalább király. Whoops! Mire? Hát az legalább jó páncélodott. Persze, de ellenünk van jelenleg. Jó, ez egy tény, ami nem pozitív. De itt van az összes a hegyeken. Most mit akarsz? Ennyi volt, meghaltunk. Meghaltatok. Tudod sokat. Gyorsan leszállítok annyit, amennyit csak tudok. Még hetet le tudok szállítani épségben. Egyedül? Sibán? Melyek először a távolra? Az az Insurgentes gyerek. Nem tudom. Messze. Ugye 5 már megvan, a fele megvan. Legalább egy 100 000-et kapni fogsz. Most nem bukszok sokat legalább. Igazság szerint... Ráküldök egy Merivetort. Ezt hát is ráküldhetük volna amúgy. Jézusom! És a Merivetor mit csinál most ide? Jön egy izébe? Kilövi őket a ablakon. Hát azért annyira nem OP a Merivedő. Dehogy nem. Meg is van. MP3 klán. Hát ez buzi, hát ma mindenki legalább egy MP4-et használ. Ha, még az sem. Na, az MP4 formátum az, vagy az MP3 formátum sokszor gazdaságosabb, szóval mindegy. Hol látom összefelé? Van rajtam 2 helikopter, de ne zavartassák magukat. Nem próbálom elgyújni. Jó, így dobtam egy izét, hát egy molotovot, semmi értelme nem volt. Jó, leszállítottam az utolsót. 266. Ez micsoda? Én látok itt egy kargobobot. Kargobobot. Aha. És hogy transaction pending. Ja, elviszik a kocsit. Na ez jó, ez jól sikerült, mert leesett. Jó, mindenben megnézem a live. És kaptam egy motort. Hát a kargóból felvette, de leesett, és kaptam egy motort a helyére. Ez jó volt. Most azra kell menni.
Mennyit kaptam? Azt nem is néztem. Tőlem csak lemondtam. Nice. Andris azért fizet, hogy dolgozik. Jó, volt egy motorunk. Itt a dzsungújban biztos nem keresem meg. Láttad azt az animációt? Tetszett? Utána meg egyből minusz 300 dollár. Pénzbe kerül az, hogy kapok rá. Ezek szerint tőle is lemondta. Na jó, srácok, viszont nagyjából ennyivel ki is fúj az update. Nem? Még ugye vannak a küldetések. Nem is ezt hívom le, hanem az. Abból van még bőven. Amiket majd... Ja, most nem a saját CEO-ba vagyok. Nem. Tehát vannak még küldetések, amiket meg fogunk majd csinálni, és már egyből levette a pénzt, vágott, beléptem és levette a pénzt. Meg fogunk csinálni videón keretein belül, mindig rosszat kattintok. A Mobile Operation Center kell nekem ez. Aztán majd meglátjuk. Biztos királyok lesznek, úgy fogjuk megcsinálni, valószínűleg 8 darab van ebből is, nem? Ugye megnézem. Igen, igen. 6 plusz 2. Most megnézem direkt, hogy akkor az Operation, vagy a, mi az a Mobile Operation Centerben több van-e. Bazek, hova tette? Nem. Ugyanazok vannak benne, nem? Persze. De az előbb állított... Hol máshol van? Hülyen állítottátok. Bent a izéből is el lehet indítani. A bunkerből. Hülyen állítottátok, hogy ott itt másféle küldetések vannak. Nézzük, ez itt repül. A kis rosszaság. Akkor mennél is. Csak menjen lejjebb az ára. Micsoda? Után. Menjen lejjebb az ára küldetés után, úgy van megveszem. Ja, motort? Ja, azzal én is úgy leszek. Hát, hogy megcsináljuk szépen a küldiket, cukrizunk egy kicsit, és akkor hallom. Jó? Menj már innen. Most éppen szereted a közelségemet. Igazság szerint nem tudom, hogy miért jó az, hogy fél lánc talpa van. Amit a GTA-ban lesz hasznos. Ups, az a szegény srác meghalt. Már mondjuk egész erős a cucc. Jó lesz ez majd valamire. Azért, hogyha meg lesz rá a nagy gép ágyú, akkor király lesz. Most megnézzük. Mennyivel persze nem is rakhatta volna. Igen. Jó. Meg igen, itt is 80. Tehát van egy, van a bug is, van ez a... Ez a légvédelmi üteges, van a... Mi az Isten az? A pótkocsis. Van ez a APCR-es, van a kamionos, van a tampás. Van egy, ahol egy lyukat látok. Meg van egy, ahol a játékban lévő legnagyobb repülőt. Valószínűleg ezt úgy fogjuk megcsinálni, hogy a következő GTA rész videó lesz. Ez a három lesz benne, utána a következő videó részben. Ez a három, és utána meg ez a kettő. És majd így fogjuk nektek megcsinálni. Semmi extra igazság szerint. Hát az emberem meg áll, mint a tövek. Hű bajtás. Azt nem értem, ugye, hogy elméletek oldalt is ki lehet jönni ugye a trailerből, de tulajdonképpen nem látok rajta ajtót, tehát bemenni csak hátulról lehet. Most leszettétek? Ja, csak a van tolva. Ja, valaki eltulajdonította, Andris eltulajdonította a verdámat. Éred vissza? Ja, nem kell. Erre mi van? Erre még sosem kapottam. Nem tudom, nézzük meg. Ja, erre csináltam a... Üha! Én itt nem tudok átmenni. Van is azt, hogy erre mi van, erre még nem tudtam. Erre ugrattam le, azt hiszem, a izével. A... Gyúkkal. A gyúkszal, amikor a videót csináltuk hozzá. Ha? Nem kanyarodik, ami jó lesz az autó. Nem jó, csinálod biztos. Kikerültem. Nej. Ezek az oroszok nem bírnak magukkal. Lőd le az orosz gyereket. Franc.
Nincsen hol még egy napon van csinálni. Basszus. Nem bír kilőni, szóval tök mindegy, mert nem tud becélozni. Andris itt a nagy légvédelem igazából. Tehát jó, de egyedül ülök ebben az ügyben. Ülj hátra. Ülj be hátra. Andris, gyere utánam, gyorsan, gyere, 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 gyere. Visszajön a srác? Igen, igen, már itt van fölöttetek. Hol az Istenben van? Esetleg itt vagyok. Itt vagy, Andris, állj meg. Várj. Okay. Erre voltam. Jó, ez mókás. Igen, ismerjött. Erre való ez a kocsi. Majd, hogyha meg lesz rá a nagyobb ágyú, akkor biztos, hogy jobb lesz. Már füstölöd. Vaj, basszus, nem látok rá. Engem célhoz. Jó, meghaltam. Átveszem. Se baj, vedd át, aztán jövök. Csak olyan is, aki elból odaér. Itt van Taki. Én megpróbálom követősre kérni. Na meghalt szerintem. Ja, Taki leszette. Ja. Na jó van. Na figyelj, szállj be a kocsiba, Andris, és itt kell lezúzni szembe. Szembe? Ez figyeld, aha, ez jó lesz. Fent a golyót üsítek meg baseball ütővel. Ja, tudom, mert az legurul, azt hiszem, itt van egy ilyen. Van valahol itt egy ilyen. Azt szerintem lent van, nem? Étterem vagy valami hasonló? Na mindegy. Nem, ott van. Azt kell baseball az ütővel megütni. És ez legurul. Minden már fel ott. Jézusom, az a kamion. Ez kurva jó. Lehet tuningot tenni a kamionba. Bent a bunkerbe kell feltuningolni. Itt lementek és ott szembe. A kalapácsos jelni, hogy ilyen. Egyi! Miért neked leesett? Ah, már leesett, de várjál még, meg nekem kell... Nekem legalábbis egy helyben van. Nekem még is. Nekem is egy helyben van. Ő, most kettő van belőle. Mi a fuck? Nekem még forró. Nekem körbe-körbe izé. Kettő le... még egy van. Ezt kettő le... LOL! LOL! Kettő gurul! Az elment. Az meg nem. Szia labda! Jó, és ezt látjuk mindketten volna. Én is látom mind a kettőt. Jézusom. Normális. Jól kell ugratni? Na gyere, gyere utána, most visszafordulunk. Ott a fölött, az út fölött fogunk azt hiszem átugratni? Igen, igen. Jézusom, ezzel a kamionnal megfordul, ez valami borzasztó. Már jönnek a rendőrök. Kiért? Nem rendőrök. Lehet itt a fira. Egységes. Tolás vissza! Akkor elférsz. Andris, meg vagy? Mehetünk? Aha. Várjál, na gyere! Ugye vagy, ezt felveszem. Hát, ha érdekes lesz. Húzd meg, amennyire csak tudod. Amennyire tudom ezt a Utasd ki a verdát! Hűha! De ez nem lesz olyan nagy. Még az animációt se adta be! Nekünk se. Jézusom, itt nem fogok elférni. Ó, elfértél. Majd a következőnél. A következőnél lesz a bara. Ah, hát ebben biztos nem fér egyben. Mi meg frontálisan üzem. Amikor a néger... Na, megy? Igen, ez a... nem. Még egyszer? Jó, ez már nem megy el. Menjél csak, Lacikám. Lacikám. Ja, csak a te nevedet írta csak ki. Jó, mindegy, srácok, hivatalos is beragadtunk. Biztos, hogy simán kijössz. Ki tudok tolatnia? Most megmutathatod a Eurotrack szimulátoros tapasztalatait. Jajaj, a külső nézetből hogy tudok betolatni? Mi a izére? A célterületre. Ups. Hello, kamionnal vagyok. Bocs! Vigyáztam. Na, borultál fel ezzel a kamionnal? Szerintem nem lehet. Szerintem nem nagyon lehet, mivel elég széles az oldala. Hát aki ezzel felborul, az egy tehetség. Nem, na, odébb. Csinálj meg a napos testvért. Na jó van, gyerekek. Szerintem kipróbáltunk mindent nagyjából. Azt a küldiket majd még megcsináljuk. Úgyhogy ennyi lett volna ez a mai live. Szerintem érdekes, jó lesz ez az update. Kíváncsi vagyok azért, hogy
az újdonság ereje meddig marad meg a GTA-ban? Az úgy pénzügyileg rakásszal. Mert? Három autót eladtunk volna, mi hárman, az 300 000 lett volna. Pár perc alatt, 5 perc alatt. Így meg sok szenvedés után. Jó, de... 2,6 az, igen, tehát az a baj, hogy pénzt azt nagyon szarul hozzá, az tény. Kérdés, hogyha kilépünk, gondolom nyilván nem csinálják bent az emberek persze a lóvét. Tehát, hogy most... Szupli is kell, meg eladás is kell, szóval... Ez inkább király, mint hogy ezzel tudjatok farmolni. Az a baj, még mindig azt mondom, hogy a helyszínen lehet a legtöbb pénzt keresni. Főleg, hogyha a helyszínre dupla pénz jár, mint nemrég volt. Ezt ki is használtuk amúgy rendesen. De még mindig a helyszín az, ami sok pénzt ad gyerekek, tehát tényleg. Úgyhogy mindegy, igazság szerint ennyi. De mókás, megtetszik. Főleg a járművek azok nagyon királyak. Azt nem tudom, hogy most már csak, tehát warstockos jármű lesz még, vagy csak legendary is. Most már csak legendary. És az mikor jön? Jövő héten? Minden egyes kedden. Minden egyes kedden egy darab, vagy kettő? Szerintem egy. Taki de... azt írja, hogyha kilépek, úgy is csinálják, hát arról kíváncsi lennék. De akkor is a szápoli az hamar elfogy. Ja. Szóval tök minden. Te legyűjted és akkor... Akkor ja. Na jó van, srácok! Ups, belütöttem egyet a mikrofonba. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem tetszett azért. Ha igen, dobjatok egy lájkot is, hogyha szeretitek, iratkozzatok fel. Találkozunk hamarosan a következő live-ban vagy videóban. Addig is jók legyetek, én Stark voltam. Itt voltak a srácok. Hello. Ali. Ja igen, most már csak ketten vagytok. Úgyhogy jók legyetek, szép éjszakát nektek. És további jó szórakozást. Ja, de milyen nap van ma? Kett. Hát akkor hol? Ha holnap mentek dolgozni vagy suliba, akkor kitartást. Ha meg már szünet van, akkor meg. További jó szórakozást még a YouTube-on. Na, sziasztok!